Ez itt a Morning Show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Sebestyén Balázssal, Rákóczi Ferivel és Vadon Janival. Itt a Klassz FM-en. 6 óra múlt 11 perccel. Jó reggelt mindenkinek. Még egy kis pózás, gyerekek, mondját meg a telefon, hogy akad ráfülesse, azt értitek? Rámászott, mi volt, hogy rohagyom. Izé volt, Singer Party? Valakit ezzel kötöztek le. Valakit ezzel kötöztek ki közül. A sok magányos szíve egymásra talált itt a pulton. Valami nagy buli lehetett. Aha. Jó, de mit csináltak a telefon közül? Mit csináltak a fülesse és a telefonnal? Aha. Igen. Hova rakták? Na, hát így már mindjárt. Na, azért hallok mindenkit. Hello, jó reggelt! Sziasztok! Jó reggelt! Hú, gyerekek, hát ez nagyon kemény. Ez egy nagyon boldog iskola kezdés. Eleve rossz az ember kedve, mert hogy ugye gyerek iskolába, dugó, mész, pakolsz, hátitáska, nem, hagycáfoljak, tehát hogy az ember attól még nem lesz szomorú, hogy gyerek iskolába megy. Sőt. Hát igen, csak hogy korábban kell kelni. A reggeli cuccolás, így van, kezdődik az őrület. Az a szülő szomorúbb lesz mindenféleképpen, akinek eddig óvodába járt a gyereke, mert ott 9-9-re beér, nincsen semmi baj, megsimogatnak, apuka jóval reggelit hozott, mert gyerek lemaradt, nem, viszont 7-8-ra be kell érni, tehát az masszívan egy órás, másfél órás korai kelés a szülőnek is. Tehát szerintem sok szülő szomorú. Mert az óviba máshogy értél be. Nekem most több barátom kezdi az iskolát, már hogy nem ők, ugye? Az picit fura lenne. Ja, igen, igen. Még van pótolni való. De hogy eddig 8:30-9 értek be az óvodába? Na most csak mondom, hogy 8:30 az iskola. Az utolsó óvodai évben 8-ra be kellene érni. Az óvoda függő. Nálunk például nincs. Nincsen? Az utolsó évben is, amikor tényleg, akarsz. Mert ugye a nagy csoportban az van, hogy már szokjál hozzá a sulihoz, 8-ra legkésőbb ott kell lenni. De hát nyilván azért lazán kezelik, de igazad van, plusz a város az járhatatlan, és szakad az eső. Hú, gyerekek, ma reggel ami lesz. Ez nagyon komoly ez az eső. Tehát ez most megint necces volt, hogy beérjünk-e, vagy ne. De állítólag keleten meg 30 fok, meg napsütés. Ez nehéz elhinni. Keleten kevesebb az eső, az egyértelműen látszik, és hát a nyugaton, meg mi itt a vízválasztónál kapjuk keményen. Nagyon jó, és én azért nagyon örülök, mert még mindig nincsen a BKV-nál, vagy BKK-nál. Engem egyébként ez egyáltalán nem érdekel, engem csak az érdekel, hogy valaki azokat a tetves ablakokat a metron csukja már be, amikor látja, hogy esik az eső. Határút és a Kőbány-Kispest közötti szakasz ugye nyitott. Na, ebből mi következik? Beesik. Ha nyitva van az ablak, na mi? Hát körülbelül az, hogy fele annyi ülőhely van a metron, mert beesik az ablakon a víz, és mindenhol áll. Tehát, hogy tényleg nincs... valami hős, aki oda ugrik és becsukja? Hát az a baj, hogy hát az emberek nyilván felszállnak, minden kicsit zombi még, és akkor így ülnek, és abban például beteríti az egész. Hát ugye bemegy, így bemegy szépen így az alagútba, és akkor megy, hogy mit tudom én, egy 200-300, nem tudom hány száz méteres szakaszon gyakorlatilag a nyílt pályán. És az egész metró beterítve vízzel, mindenhol, pontosan úgy ugye, hogy az ablakok fele arányban választják le az ülőhelyeket, az ülőhelyeknek a fele vizes, a másik meg száraz. Mindenki áll, mi? Igen, mindenki áll, nem tudnak leülni, és most mikor fog az egyébként kiszáradni? Soha. Tehát, de hogy tényleg? A tűzben tehát, hogy... majd, ami lesz ma a metrón. Ja, igen. Akkor majd elpárolok. A vizes ülések azok meg az esőkabátosok miatt vannak. Tudod, hogy le tudjon ülni a vizes esőkabátban, ja, érted? Ja, akinek persze. Száraz ruhája áll, akinek esőkabátja hogy van. Hogy ne frusztrálja a száraz ülés. Igen, mert igen. Az kellemetlen, hogy bemész, esett az eső, vizes az esőkabátod, leülsz, és van vizes hely, meg van száraz hely. Lehet, a BKK ezt is megoldotta. Na tessék, kétféle szempont is érvényesül, de hogy tényleg... De sofőr, miért nem járja végig a metrókocsikat reggel, és akkor ő ezeket behúzogatja. Akár én is feltettem volna. Tehát, hogy... Lehet, nem kötelessége, nem? Vagy nincs járat ellenőrzés? Hát egyrészt másrészt meg, amikor beér az alagútba, akkor úgy is elhúzza az utas, mert egyébként meg melege van. Na de az utas úgy száll be, hogy tudja, hogy kint szakad az eső. Na igen, de az, amikor te a csőben mész magában, nem a kinti részen, akkor ez eszedbe. Nekem például eszembe se jön, hogy ez igen. Ki fog menni. Résnyire is ki lehet nyitni azt az ablakot, tehát nem kell tudod, ez a kitárom. Úgyhogy. Szívemet kitárom. Így van, mondjuk hál' Istennek nem találkoztam most egy másik prototípussal reggel, aki a villamosan szokta azt csinálni, hogy szépen leül, és nyakig tárja. De tényleg. Tehát, hogy amennyire el lehet tolni az ablakot, eltolja, mert ő a hűvöset szereti. Nem biztos, lehet, hogy tudja magára, hogy büdös. Nem? Tehát, hogy azért, mert valaki elpintatos? Ma milyen pozitív akad? De egyébként ez tetszik. Én ma iskola kezdéssel angolodtam. Ja, okay. Pozitív leszek, jókedvű, és erőt adok mindenkinek, akinek ma menni kell. Úgyhogy szerintem egy büdös ember. Aha, hogy szaga van, és nem akar a többiek terhére lenni. Igen. Úgyhogy az ez van. Tudod magadról, hogy büdös vagy, beülsz, és elhúzod az ablakot. Aha. Szolidáris vagy a többi utassal. Jó. Egyébként ez simán lehet.
Ott meg ugye azért nem ülnek le egyébként köré az emberek, mert lefújja a hajat a fejükről, és hát senki nem akar korán reggel konfrontálódni, hogy szóljon neki, hogy uram, bátyám, legyen kedves, húzza már egy kicsit beljebb, értjük, hogy kell a friss levegő, de hát, érted. Igen, én most Viki autójával jöttem, mert az én autómat elhagytam valahol szombat éjszaka. Jó, letetted valahol. De körülbelül tudod? Van valami utcában. Lendon, nem, egy barátomnál hagytam, nagy mert jó. Gondos ember nem vezet, ha így fogyaszt. Van. Így van. Így van. Úgyhogy ott hagytam az autómat. És ezt most miért kezdtem elmondani? Fejezzétek ti be a mondatot. Hogy a Viki autójával jöttél, és az az egész mást semmi, azon van ablak. Mint az angol. Az sokkal gyorsabb, az sokkal gyorsabb az ablaktörlő. Én nem tudom, tehát olyan megdöbbentem, amikor láttam, hogy 30-40 éves érett, erős férfiak 30-al totyorognak a jó autójuka, az egyszerűen felfoghatatlan. Tehát én nem is értem, hogy... Gyorsan menőnek nem látnák, hogy jó az az autó. Ez azért menek lassabban. De sötét is van. Ez dolgoztam, nem jó. Kocsi, nem jó, mert sötét is van, tehát nem, ja. Nem láthatják. Viszont nézem ezeket, amiket régen az Anett nézett, ezeket az ország térképes időjárásokat, gyerekek, Békés Csaba, Gyula, és azon környék szikrázó napsütés. Tehát na. Ezt most ott egyébként nem értik. Tök jó. Hogy mi miről beszélünk. Én úgyis oda megyek ma, úgyhogy meg Békés Csabára megint. Arra túrázol egy kicsit? Hála Istennek, minden kell haza anyámat, úgyhogy akkor majd beszámolok róla, hogy milyen 30 fokban lenni. Mondd már el, hogy milyen az jó, idő. Holnap reggel beszámolok róla. Gyerekek, ez én nem tudom, mi van. Ez csak azért van, hogy senki ne felejtse el, hogy iskola kezdés. Mennyire szomorú lenne napsütésben iskolába menni, nem? Igazad az ország középső és balra lakóinak, akik bal oldalon laknak. És a keleti oldal, az most mit szól? Az még most örül, de ahogy látom az időjárás, nem sokáig, mert ez arra megy. Úgyhogy... A keleti ország rész depressziósabban megy most iskolába. Egyébként én, mert meleg van még. Meleg jó, van, jó süt a nap, és azt mondja, de rossz, hogy be kell ülni középen, és balra örülsz, hogy beérsz, mert egyébként rongyázol. Igen, érdekes, hogy olyan nem szokott lenni, hogy mondjuk bejön nyugatról, eljön mondjuk a Duna vonalaig, aztán kap egy ilyen hátszelet délről, és akkor kimegy északra. Vagy fura, hogy mindig ez a nyugatról keletre tartó ilyen történet. Valahogy onnan jön, beesik ott a Kárpát-medencébe, onnan érkezik meg. Felétek most, Feri. Ott mindig sütenem, gyerekek. Ott. Igen, az életnapos volt. Ennyi. Tök durva, mert tegnap New Yorkba és Budapesten ugyanakkor kezdett el esni. Hogy tegnap New Yorkba és Budapesten is voltam. egyszerre voltam, és egyszerre kezdett el esni. Gyerekek, hétvégét New Yorkba töltöttem, tudod, csak így két napra. Két pénteken mentem, most jöttem. Nem, néztem a US Open-t, és ugyanabban a pillanatban kezdett el esni New Yorkban, mint Budapesten. Uh-huh. Mondtam, hogy ez micsoda. A Federer meccsét néztem éppen, szett hátrányból kellett abba hagynia. Szegény. Aztán csak reggel tudtam megnézni, hogy mi lett, de hát természetesen hozta, amit hoznia kellett, de pontosan ugyanabban az időben. És azt mondták, hogy azért, mert villámlik, nem engednek játékosokat a pályára. Félnek, hogy beléjük csap. Ez a mi új szabály, ez eddig nem volt. Az acélütők miatt? Nem, hát néhány focistát ugye ez leterített már, és akkor ők azt mondták, hogy ha villám van, hiába nem esik, nem ha villám van, nem játszhatsz. És akkor lezavartak mindenkit. Menekültek ott a nézők is. És ugyanakkor kezdett el esni ugyanabban a pillanatban. Ha, de a nézők miatt nem izgultak, csak a játékosok. Csak a játékosokat félték. Igen. Tök a néző az... Abból több van. Igen, meg ő már befizette. Mint top 50-es játékosból. Igen, őket nem engedték játszani. Csak most valaki írta, hogy Eurosport 2-n ismétlik a Federer meccset, és azért abban belenéznék. Csak... Van Eurosport 2-nk? Szerintem akad. Ez egy elég biztosan jó csomag. Milyen csomagunk van nekünk? Felnőtt csomag? Nem, a felnőtt az sajna nincsen benne. Van, csak le van kódolva. Igen? De miért van lekódolva a felnőtt csomagunk? Szerintem nehéz lenne megmagyarázni az első emeleten a költségvetési osztályon kértünk. Jó van, ott van. Ott van Roger, gyerekek. Már tudom a végeredményt, de azért megnézem, hogy milyen, mert ő a US Open-nek most az esélyese, ha egyébként tudni akartátok. Jó, most egy Granollers-es szembe, hát azt még én is megverném. Nem rossz gyerek ő az. Nem egy rossz gyerek. Hát egy jó meccset érdemes többször is megnézni. Nem láttam, abba hagytam tegnap. Mondjuk én a Titanicot például csak egyszer néztem meg, mert tudom a végét. Jó, de az igen. Most ezért értem, most már nem izgulok értük. Tényleg így hívják a stadiont? Hogy? Louis Armstrong stadium, igen. Így van. Persze. De nem, jól emlékszem, hogy őt nagyon szeretett teniszezni, egy híres teniszjátékos. Igen, Louis Armstrong. A híres teniszező egyébként, igen. Na, milyen volt a hétvége? Jó volt? Jó, nagyon ki jó merre volt. Járt, mit csinált, mi volt?
A miénk az nagyon jó volt, elmentünk egy kicsit Miskolcra és környékére, na, ugye a 30-án nem esik. Keletre. Váravatás. Bizony, Diósgyőri várat adták át, megújult olyan szinten, olyan formában, olyan minőségben, amit én még ebben az országban sehol nem láttam. Tehát hogy azért, ha elhiszitek nekem, gondolom azt, hogy képbe vagyok a témában, én még ilyet nem láttam. Gyakorlatilag az újjászületésben nincsen semmi túlzás. Megdöbbentő. Kedved lett volna megtámadni, mi? Igen. Ahol kőhalom állt eddig, ott most várál. Honnan volt rányi pénz? Ez valami brutál, hogy a milliárdokat költöttek el. Igen, egy uniós pályázat alapján. Meglepő, mert várakra nem szoktak ennyit költeni. És most én azt gondolom egyébként, hogy arra a régióra is nagyon ráfér az, hogy turisztikailag fejlődjön mindenféle szempontból, és ez egy nagyobb projektnek a része volt. Iszonyatosan sok ember volt. Tehát, hogy voltak nyilván ingyenes programok is, például Besenyei Péter mit tehetett? Kirepültet Várfalból. Beült a kis repülőgépébe, és elrepült a tornyok között egyszer, kétszer, háromszor, de hogy az egy szép nagy vár, de hogy azért olyan nagy távolság nincsen azok között a tornyok között. Döbbenet már, hogy mindenhol van. Igen. Váravatás, lovagi játékok? Nem. Ördögszekér? Nem. Hívjátok a Besenyeit. Nem. Hívjátok be a Besenyeit egy váravatásra. Szerintem már nem is hívják, tehát hogy ő jelentkezik. Hogy ő jön. Igen. De mi van, ha nem volt ez leszervezve? Mikor adjuk át ezt a kis... igen. Várj, a csörök a telefon, megnézem. Halló, Besenyei Péter vagyok. Át akarok repülni, bármi között, de át akarok repülni. De mi van, Besenyei csak arra repkedett, és látta, hogy nagy tömeg van, aha, és gyorsan, és mint a Top Gunban. Én zavarom őket, lecsapok rájuk, mint a vércse. Zavarom őket, átrepült a tornyok között, lehet, hogy erre nem is tudtak a szervezők. És elborult a nap, árnyék lett hirtelen, és megérkezett a Besenyei. Úgyhogy hihetetlen mennyiségű ember volt, és meg is érdemli a figyelmet egyébként a vár, mert hogy hú, nem sok eredeti basszus várfal maradt, azt olvastam, hogy a legtöbb az eltűnt. Maradt azért, maradt. Mintha ez engem megrázott volna, csak olvastam. Tudom, azért is éreztem, hogy valami most itt valami most megindul, így van. Már akartam tolni egy zsebkendőt már az asztal másik oldalára, hogy meg tud törölni a szemedet. Az a helyzet, hogy a Diósgyőri várnak az építési története, az úgy elég jól van vezetve, nagyon sok korabeli illusztráció, leírás maradt a várról, tehát hogy gyakorlatilag korhűen és az akkori építési stílusoknak megfelelően tudtak visszaállítani falakat. Most felrakunk majd a Facebook oldalra egy-egy képet, egy olyan fotót, amit én készítettem, gyakorlatilag én az egyik egy 2009-es, a másik még egy 2014-es fotó, hogy meg tudjátok nézni, hogy milyen változások vannak, hát mintha nem ugyanarról a várról beszélnek. Szóval tényleg mindenképpen érdemes elmenni, mi szombaton nem is fértünk be, tehát hogy háromszor mentünk el a vár előtt, meg a vár mellett, nem mondom, itt nincsen parkoló, nem tudunk leállni, nem tudunk kiszállni, nem tudunk oda menni, mondom, ez egy Mission Impossible, úgyhogy vasárnap mentünk vissza, amikor már egy kicsit kevesebben voltak, de komolyan mondom, hogy leesett az állam. A két fotón, a 2009-es meg a 2014-esen egy állandó van, te kekiben vagy. Nem, én nem vagyok rajta egyik képen sem, nem fárasztom a látványomból a kedves hallgatókat. De miért nem? Hát legyél rajta. Előtte kép, utána kép, ugyanúgy. Télen, nyáron. Igen, hát és ugyanabban a kekiben állnál. Úgyhogy ez nem. Aztán pedig elmentünk Edelénybe, egy picit nem annyira távolabb, egy pár kilométer arrébb, ott pedig megnéztük a Hüllyé kóborkastélyt, amit szintén felújítottak. Na hát az meg a másik fele. Egy hülye kóborkastély? Igen, egy hülye kóborkastély. Ami is kinek jó. A hülye és a kóborcsalád kastélyáról van szó. Miért kell lehülyezni azt a kóborkastélyt? És ott van egy úgynevezett kastélysziget, a Bodvának a szigetéről van szó, amire építettek pár száz évvel ezelőtt egy gyönyörű kastélyt, és ezt is felújították. Hát féljetek, én nem hiszem el egyébként, hogy milyen helyek vannak az országban. Tehát mind a kettő. Mindent felújítanak? Minden? Megdöbbentő volt. Én ennek örülök, megmondom őszintén. Tehát, hogy ez jó. És Borsodnak meg nagyon kell. Ott is sokan voltak? Vagy a kastély az nem volt annyira ott, ott kevesebben voltak, meg hát ezt már korábban átadták. Tehát, hogy most ez nem volt egy ilyen nagy esemény, de voltak azért szép számmal. Encsen voltatok? Encsen nem voltunk, mert nem kaptunk asztalt. Nem mondod. Nem kaptunk asztalt, oda telefonnak, ott van egy kis étterem, amit őt is nagyon szerettek, nagyon kedveltek, amikor arra járunk, mindig beszoktunk menni. Oda telefonáltuk, és mondták, hogy nincs asztal. És akkor mondom, hogy és mondjuk fél óra múlva, akkor vagy egy óra múlva lesz, azt mondja a lány, aki felvette, hogy nem, mert hogy folyamatosan jönnek. Ezt nem értettem, nem akartam, hogy bővebben kifejtsem, akkor már kezdtem egy picit így morcosabb lenni, hogy akkor most fél óra múlva felállnak ezek, és fél óra múlva leül helyettük valaki, és akkor fél óránként váltják egymást, vagy ez hogy néz ki? Azt nem ajánlotta föl, hogy esetleg menjünk akkor este, úgyhogy inkább azt kihagytuk most. Na jó van, de akkor eseménydús. Jaj, nagyon jó volt, nagyon jól éreztük magunkat. Köszönjük szépen a kérdést. De jó, a magyar műemlék védelem nevében.
boldog hétvége. Na mi van? Na, bezártuk a velencei tavat. Igen. Én olyan szomorú voltam, hogy hála Istennek. Már a tavat ugye nem, tehát aki akar, mehet még, csak szólok. De mi ugye visszaköltöztünk, mert kezdődnek a szociális intézmények a két gyereknek. Igen. Az egyik várta, a másik nem annyira, tehát megosztódott a család, mert a Soma azt mondta végre, ő már akar játszani a játékaival. Mondom, csak a felét hoztuk le, tehát neked marhára igazad van, gyerekem, mert a másik fele még otthon van. Úgyhogy mi a rezidenciát lezártuk, egy utolsó lángost megettünk még, olyan szomorú volt, de tényleg. És aztán bezárták a spalettákat. A persze, a spalettákat bezárták még a velencei tavon. Volt egy tábortűzes, igen, közös éneklés a tábortűznél, zászlóleengedés, ja, és elindulás. Erre telefonszámcsere. Akarom beszélni a közös tábort, megvan a hír? Nincs. Kérlek szépen, Gólya tábor. Ja, azt meg beszéljünk róla, igen. Jó, akkor nem kezdek most bele, az nagyon komoly. Ez bizony erős, igen. Szóval, hogy elbúcsúztatok a Lencétől. Sőt, rossz volt. Gondolj erre semmi. Leeresztették? 8-10 hónap is újra ott vagytok. Hamar elmegy. 9. 9, érted? 9 hónap. De tényleg miért nem mehetek el? Hát nem zordabb. Igen, de hogy más jellegű. Hát nem csak a tüskevárt szeretet, hanem a téli bereket is, nem? Hát igaz, így van, lehet korcsolyázni a tavon, tehát jó a téli is, csak mit csináljuk a gyerekekkel, akik ide járnak óvodába. Érted? Okay, korábban. Vagy hogy igen, hozzad be őket. Mi itt eljátszanának 6-tól, nem tudom, 8-ig, aztán átrakom őket valami metróra és elmennek. Igen, az mondjuk úgy, az nehéz, de tényleg 9 hónap, tehát hogy erre kell gondolni. Aha. Semmi, hamar itt van a május. Persze, nem érdekes. Mindjárt, még hamar eltelik. Így ösztönből, meg így rögtönből nem indultál el kifelé a partra? Már mikor? Ma? Egyszer gatyában, igen. Igen, kimegyek, igen, a rutin. Ne. Kimegyek kávézni. A negyediken nem tudsz, hogy nem úgy indulsz el. Nem úgy indulsz el, egész más a dolog. Úgyhogy ilyen szomorú volt. Mindenki elsíratta, amit el kellett síratni, még van lent egy kamionnyi cucc, mert mi nem bírunk úgy elpakolni, és ezt évek óta mondom, hogy szerintem nyára 3 darab gatya elég a gyereknek, tehát nem kell ünneplő. Nektek egy ilyen költöztető céget kellene hozni. Komolyan. Kamion. Vagy kamion, nyári téliszet. De télen nem vagyunk lent, tehát csak a nyárit kéne, érted, levinni, ami hát mi a francnak neki 3 nadrágnál. Na jó, de téliszet kell azoknak is, akik majd feltörik a nyaralót. Ja, de rendes. Érted, tehát azért gondoljon rá. Tudjanak mibe aludni. Valamit és hagyjatok ott azért, igen. Most már ilyen teljesen kihalt a táj, aki akar, most menjen, mert most jó. Most jó betörni. Ja, nem betörni, nem jó. Oda nem lehet hozzá. Szeptemberben még nyitva van a végbordpálya, ha beesne egy 23 foknál jobb idő, csak a tó már nagyon hideg, de... Hát de ruhában, ilyen izében, neoprénben nyomjátok, nem? Fürdőgatyába. Úgy jó lefejelni a tavat az akadályról. Persze, nem, semmi nincs rajta. Ne sérüljön a ruha. Ne legyen baj annak a drága neoprénnek. Sőt, ha igazán király vagy, akkor mesztelenül nyomsz egy kört egyszer. Az a szezonzáró. Igen, az utolsó buli lenne. Ők még dolgoznak a szeptember végéig. Gajdos lángosos bezárt, egy búcsú lángossal elbúcsúztattuk azt is. Szegény, komolyan, nem is értem. Meghalt, úristen, meghalt. Hogy lehet 3 hónap alatt megkeresni egy éves lóvét? Jól. Jól? Ha ügyes vagy, jól. Igen. Olvastam sok-sok cikket, hogy azért ez nekik még mindig nagyon jól megy. Mondjuk ezen a szezonon szerintem többen éjjelhaltak. Tehát itt most... Ugye? Itt, az első... A magyar egykések 30%-a örökre bezárta a kis boltját, mert hogy gyerekeket hát nem volt 2 hét egybefüggő meleg ezen nem. nyáron, úgyhogy... Nem tudom, ezt hogy élik túl. De állítólag jól, szóval, hogy azért, meg ha pörög a dolog, akkor azért akkora haszon van, hogy igen. Na hát nyilván most mindjárt kiéhezett velencei és palatoni hektulajdonosok azonnal elindulnak traktorokkal az Üllői út elé, hogy revansot vegyenek ezen kijelentésért. De állítólag volt ilyen elemzésem, is az Indexen valahol olvastam, hogyha jó a szezon 3 hónap alatt, akkor azért ott... Meg lehet csinálni. Nyilván hogy hol vagy... mennyiért tudod adni strandon, vagy Füreden, a sétányon, mert ott mondjuk drágább a dolog, tehát hogy attól függ, hogy hol. Tagore lángos, igen, az nagyon szép. Nem is értem, itt írja egy hallgató, hogy Balázs, megnéznéd a Tipmix kínálatot, és mondanál pár tenisz tippet, hogy én ezt miért nem játszom egyébként? Uh-huh. Mert nem, hogy kell ezt? El tud nekem magyarázni majd? Persze. Djokovic, Kohlschreiber, Nishikori, Raonic, Tsonga, Murray, az összeset megmondom, hogy mi lesz a végeredmény. Aha. Nem mondod meg, de csak emlékeztetve a mi fogadásainkra. Ha most eltalálok neked ebből holnapra mondjuk 5-öt vagy 6-ot, akkor mit szólsz? Nem, csináljuk azt, hogy, az hogy mondjál. Jó. Nem az, hogy 6-4-6-3, hanem hogy ki nyer. Jó. Nem szettekre bontva mondom meg, hogy 6-4-2-6-7-6-4-3. Jó. Nem így, megmondom, hogy ki nyer. Akkor szabadon foglak. Fölírod? Fel, hát. Jó.
és megjátszod rohadék, és ezt csomó. Nem majd hülye nem vagyok, értem, hogy itt fárasztom magam itt a menőzéseddel úgy, hogy nem nyerek rajta semmit, természetesen. Figyelj gyerekek, hát most mit csinálják, ehhez egy picit értek, megmondom, Djokovic, Kolsejbek, Djokovic, Nishikori, Raonic szerintem, Raonic, Tsonga, Möri szerintem, Tsonga, Wawrinka, Robredo, Wawrinka, ezt így írni. Tök jó egyébként, csak az a baj, hogy szerintem az a Tsonga, mert most így fejből nem tudom megmondani, kb. Olyan 1,01 és ócsal. Tehát, hogy arra azért kell tenni egy nagyobb összeget, mondjuk 3,5 milliárdot, hogy abból legyen valami. Legyen egy 10 000-es nyerő. Mi az a nyerőszorzók? HDV. Mi az a H, mi az a D, mi az a V? A HD az, hogy hívják? Az a HD, az jó minőség. 1080p-s. Mik ezek a HDV nyerőszorzók? 1,98, 1,65. 1,98 a Tsongára, 1,65 a Mörire? Egészen pontosan ezt jelenti. Így van. Tehát 10 000-et beteszel az 1,98-ra, 9,08-at nyersz. Ugye az dupla? Duplázás gyakorlatilag. 1,98-at ad a Mörire, a Tsonga a Möri ellen. Mm-hmm. Azt hiszem, a Tsonga meg tudja verni a Mörit. Na jó, elmondott, hogy kell megjátszani, hogy keresek egy csomó pénzt. Amivel a legtöbbet lehet behúzni ilyenkor, az pedig a döntetlen. az megteszem. A teniszben az nagyon durva. De az összes többi. Egyébként valószínűleg vannak még ilyen másfajta ilyen kis lehetőségek is, nem csak a nyerés, hogy ki nyer. Hát, mit tudom én, berepül egy sas. Nem, az a baj nálunk nem. Én picit, nem akarok már bántani senkit. Jó, jó. Szóval vannak olyan oldalak. Fogadási oldalak, igen, amiket még nem látogathatunk. Igen. És hogy azokon még erre is van lehetőség. Nálunk átrepül-e a Tsonga Möri felett Besenyei Péter? Ilyenre nem lehet fogadni. Egy sas és elviszi a labdát. Nem, erenek túl nagy az esély, erre nem fizetne. Igen. 1,1-et fizet csak, mert biztos, hogy átrepül. Tehát valahol a Besenyei biztos, hogy átrepül. Na jól van. Oké. Elkezdjük akkor, ma reggelt kezdjük el. Játékunk, ami a helyzet? 3-2-re nyertünk a múlt héten. Kinkeservesen, de megnyertük. Hát, kinkeservesen nem, mert akik nyertek, azok ügyesen nyertek. Akik vesztettek, azok megnehezítették a többiek dolgát. Bocs. Az igen, ez kicsit úgy érzem, én vagyok. Na de, új hét gyerekek, itt az iskola. Idáig altattam. Most megmutatom, mit rejtegettem a nyáron. megmutatom, mire edzettem. Jó, lehet jelentkezni a játékra. Új hét kezdődik. Teljes hét? Uh-huh. Teljes hét, ráadásul. Egy jó hír nincs ebbe a hétfőbe, de tényleg. Nincsen. Teljes hét is. Eső is esik. Semmi jó, nem? Szombaton promont forgatunk. Szombaton dolgozunk. Hat napos munkahét. Nem baj, ez van. Érted? Utálom ezt a hétfőt. Úgy szép, hogyha zajlik. Az biztos. Jól van. Nagy büdös. Oké, lehet jelentkezni játékra, fél hét múlt pontosan 3 perccel, SMS-ben nyugodtan lehet arcoskodni, kihívni minket, mi pedig jövünk a hírek után. 8 perc múlva pontosan 7 óra, hello mindenkinek, jó reggelt. Esik még Pesten? Mit esik. Nem, függöny elhúzva, gyerekek. Te jó Isten. Eseget. Eseget itt közben? Esik, én most voltam kint, egy ellenőrzés, ez szakad ugyanúgy, mint este 9-től. Nézzük gyorsan a közlekedési híreket. M6-os érdi kihajtó előtt Budapest felé autó a korláton a leállósávban. Ezt futi küldte nekünk, nem működik a lámpa Hungária tököli sarkon. Azt mondja, hogy már most óriási a dugórendőr nincs, valami trafi Győrúj falun a templomnál, ezt Zsol küldte nekünk. M1 33-as kilométer Pest irányában egy fehér személykocsi az áróban landolt. Hát igen, gyerekek, elindult ez a reggel. Ezt már azért így látom. M1-es 17-es kilométer Pest irányában kamion az oldalán fekszik, mentők tuzoltok a helyszínen. Oh. Fú, gyerekek, ott az is szép lesz. Atya úristen, ebben az időben. Az nagyon szép lesz, igen. Jól van. Azt írja valaki, hogy én már nem emlékszem, a kertészet tavasszal megjósolta a rossz nyarat. Valamit mondtam, csak nem emlékszem már, hogy ezt mondtam volna, de úgy látszik, hogy ezt mondtam, és nem hittetek nekem. Még mindig ugyanő a kertészet? Ugyanő. Ugyanaz. Hát, most jutalmaz meg tőle. És ő mondta, és még rögtetek is, mert utána bejött valami 3 napig tartó nagy meleg, hogy ugyan már hol van az, ami meg miből tudja, hogy szárad a boróka, vagy nem tudom, mizé. És megmondta. És ő mondta, hogy idén nem lesz nyár. Adj neki egy barackot, vagy egy üveg rozét. Barack pánikát, hogy a fehér egyet. Nem, csak a fehér egyet. Jó, vagy így, puf. Emlékszem, igen? Na, megjutalmaznak. De egyébként most tényleg emlékszem rá. Ő megmondta. Ránézett a tujára, beleszagolt a levegőbe, oda ment a Liliumhoz, azt mondta, halkás a Lilium, nem lesz nyár. Ezt mondta? Ezt. Halkás a cseresztény, nem lesz nyár. És? Volt nyár? Hát és nem. És nem. Figyelj, nagyon jó. Azonnal meteorológiai rovatot neki. Azonnal. De régen így csinálták. Ránéztek a termés, a növényre, hogy nő, merre áll, mi van, hogy van, és megmondták, hogy nem lesz nyár, vagy lesz nyár.
fogy a nap, este lesz. Igen, mert hogy lemegy. Ja. Igen. Most kérdezz már meg tőle, hogy milyen lesz az ősz. Tényleg. Jó? Én nem fog nektek ingyen tanácsokat adni, hát ajánljatok föl valamit. Na majd te kifizeted, aha. Hát adjad, miért mi fizessünk a te kertészednek? Hát figyelj. Az ősz az, a tél kéne, hogy tudjuk a telet, nem? És az ősz, hát az ősz az olyan nyálkás, az ősz mindig ugyanolyan. Lesz hó? Kérdezz meg tőle, hogy lesz elég hó? Itt, mert tavaly nem volt. Szánkozná? Ha hogy a fenében, érted? Várod már, hogy mehet rózni. Egész éve vigszolom a rózlit, csak azért, hogy aztán kimenjünk a nyúldombra. Jó, én megkérdezem tőle. Jó. Nem tudom, hogy miből tudja megmondani, lehet, hogy az neki kell még valami, hogy ránézzen. A lilium meg az atkák. A liliumra az atkák, ránézzen, aha, a borókára, és azt, igen, mondja, hogy ma nagy hó lesz. Térdigérő. Soha el nem múlok. Hideg, nagyon hideg. Vagy beszél a mormotával, vagy nem tudom. Megkérdezem tőle szívesen. Kérdezz már meg. Szerintem fontos sokak számára. A hó? A hó. Hát, ha van. A hó. Az jó, így, nem? Jó. Hát tényleg legyen hó. Például az eplényéket szerintem kifejezetten érdekli. Sípálya tulajdonosok, azok remegve várják, hogy lesz-e hó. Jó, megkérdezem, ha találkozom vele, akkor megkérdezem. Mit mond a csoda kertész? Mi a keresztneve? Laci. Laci guru. Laci bácsi. Bácsi? Bácsi? Dehogy is nem. Igen, jó, csak az a időjósnak jobb a bácsi. Aha, Laci bácsi, igen. Mint hogy Lacika. Laci bácsi. Laci. Laci. Az orákulum. Laci az időjós orákulum, igen. Na, megnézzük, hogy ki a mai játékosunk. Verhetetlen rádiós trió felkészült a harcra. Egy műsorvezető, négy tiltott szó. Fekete, fehér, igen, nem. Felkészültél? Jól gondolt meg a választ. Halló, jó reggelt! Jó reggelt, sziasztok! Hello! Azt nézem, hogy Lali, hello Lali. Igen, Lali. Lali, honnan hűsz minket? Orosházáról. Hmm. Orosház, hát ott jó idő van nálatok. Igen, süt a nap, reggel egy kicsit hűvös volt. Na, tényleg vakító napsütés? Így van. Ezt itt kicsit, ezen az oldalon, ezt nehéz elfogadni. Érigyek vagyunk. Hát igen, a kollégák is ezt szokták mondani, hogy nálunk mindig napsütés van. Hmm. Egyébként tényleg, valahogy nálatok ott keleten, Békés Csaba, Orosháza, ott mindig jó idő van. És most is jó idő van. Igen. Így igaz. Lalikám, mit csinálsz? Suliba indulsz? Dolgozni nem, indulsz? Nem, dolgozom. Mit dolgozol? Szerviztechnikus vagyok egy cégnél. Szerviztechnikus. Uh-huh. Ez szép szakma. Ez nagyon hivatalos hangzik, igen. Már bent? Nem, még nem. Kelet-Magyarország régióhoz tartozok, úgyhogy én járom így az országot. Aha, tehát hogy nincs, jössz-jössz-mész. Ilyen szervizhálózatot így van. Ellenőrző. Így van. Jól van, kivel szeretnél játszani, Lali? Balázs. Oh. Igen, azért van vagyok, valóban van egy ilyen, kolléga? Van egy ilyen, van, igen, bejelentkezem. Oké, Lalikám. Na, rákészültem, agyilag. Oké. Szellemileg, mindenhogy. Jani? 3, 2, 1, fire. Na, Lali, kérdezzek? Persze. Mit csináltál hétvégén? Jól telt? Piengettem, bulisztam. Bulisztál? Így van. Merre bulisztál, vagy milyen buli volt ez? Orosházán egy kis diszkó belefért. A híres orosházi diszkó? Így van, végső állomás. Végső állomás, ez a neve? Volt egy ilyen film. Ez. Láttam, három rész van belőle. Három rész van, és arról szól, hogy a halál előbb-utóbb mindenkit utolér, ugye? Úgy emlékszem. Mind a hármat láttad? Persze, nagyon jó filmet. Na, és ma mi történik? Elindulsz szervizhálózat ellenőrzésre? Eszerűgépekkel foglalkozunk jobban. Uh-huh. És akkor... Ilyenkor egyedül mész? Így van. Csak is egyedül. Á, gyerekek! Nem tudtam mit csinálni, de már egy picit haladtam önmagamhoz képest, mert legalább nem mondtam ki. Már? Ez már egészen javuló tendencia. Szép volt, Lali! Mondjuk... Nem találtam rajta fogást. Mondjuk megúfoltunk. Én már készülök nagyon régóta rá, még soha nem játszottam veletek, és reméltem, hogy egyszer bekerülök, és sikerülni fog. Várjál, Lali, mert megúfhatjuk, mert a végső állomásból legalább 5 rész készült. Igen. Igen. Valóság tartalom mindegy. De csak az első. Láttam. Az első pár volt az igazán jó egyébként, igen. Hármat láttam. Lalikám, régóta akartál már velünk játszani? Hát igen, már több mint egy éve készülök rá az egészre. Uh-huh. De sajnos még eddig nem sikerült betörülni, és most akkor végre, nagy nehezen.
Na jó van. Látod, előbb-utóbb tényleg én ezt mondom, hogy nem szabad föladni, előbb-utóbb tényleg mindenki. Reménykedtem, és kitartottam. Jó van, van egy szép ajándékcsomagod. Fú, nagyon szépen köszönöm. És hát beírjuk nektek a pontot, fájó szívvel, de... 1-0. Megtesszük, nincs más választásunk, egy óra. A hallgatók mellé álltam, elég keményen. Helyesen tetted. Jó van, Lalikám, csókoltatunk. Nagyon szépen köszönöm, további szépet, sziasztok. Szia, hello. Na, csak hogy még izgalmasabb legyen a hétfő reggel, Hungária körút, Tököli út kereszteződésében nem megy a lámpa, rendőr nincs, egy élmény átjutni a kereszteződésen, írja nekünk egy hallgató. Valamint a 47-es úton Körös Tarcsa belterületén van egy trafi, a Békés Csaba felől érkezőket filmezik, Endi Vajna unokái. Azt mondja, az Alfa úgyse tud gyorsan menni. Feri, délután nem kell tartanod, hogy bemérnek. Jaj, az nem, persze, az nem. Tudna gyorsan menni, de a Feri jogkövető állapotban. Már nem száguldozunk. Már nem száguldozunk, gyerekek. Hónapok óta egyik önk se kapott levelet Vas megyéből. Nem cibáljátok az ORFK bajszát feleségesen. Te se kaptál? Hát nálad a szervizben nem fotóznak. Ez is igaz. Hát most... Jöjjenek és fotózzák, hogy ott áll az autón a szervizbe. Érted? Módkör angol is, autó, szép, csak szervizbe. A módkör is büntetés, csak fölrakták a bakra. Gyerekek, az angol autókról tudjuk, jó. Lassabban ezen elővel, basszus! Lefotózták. A gyerekek, 7 óra van pontosan. Minden szülőnek kitartás, jó? Jó. Várjuk az SMS-eket. Ezt tavaly is megjátszottuk, és ezt nagyon szerettem. Mindenki írja meg, mit csinál most éppen otthon. Azok, akik iskolába viszik a gyereket, kenik a kalácsot, az egyik gyerek még a kádban, a másik a fürdőszobában, iskolatáska bepakolva, Józsika őrjön, mert nem akar iskolába menni. Apuka már elindult, anyuka a két gyereket próbálja beültetni a kocsiba. Volt-e már veszekedés? Már az autóban. Milyen a hangulat? Hogy indul az iskola? Becsomagolva a vonalzó, kész a tornazsák, ödönke boldogan megy iskolába, ödönke szomorúan lebigyed, szája leszi a mézes kenyeret, nem akar kalácsot enni, kakaót akar inni. A szülőknek hány hajszála hullott már? És ugyanezek a kérdésekre vagyunk kíváncsiak Béluskával kapcsolatban is. Igen. És a kis Károlyka eszi a téli szalámi szendvicset, vagy megint rosszalkodik, és még mindig a tegnap megfogott szöcskével játszik valahol a szobájában. Jó? Drága szülők, ez egyfajta ilyen stresszmentesítés. Elkülditek nekünk, mi beolvassuk, és egyből egy kicsit könnyebb lesz, mert tudjátok, hogy más szülők is átmennek most ezeken a pillanatokon, amikor ugye fel kell kelteni a gyereket, nincs hozzászokva, nem érti, hogy miért töritek rá 7 órakor az ajtót. Eddig 8-ig aludhatott, óvodába kellett menni. Másfél órában messze van az iskola, mint az óvoda, és elindul a tortuga. Igen, de azért vannak olyanok is, akik szerintem egy picit azért örülnek neki, mert most már ugye elfogytak a programok, most már ugye egy kicsit hosszú volt a nyár. Ti gondoljatok arra, hogy hazamentek, és bementek az üres lakásba, és azt mondjátok, hogy ha-hó, Béluska, itt vagy valahol? Hát. Hogy mondod? Ja nem, iskolában vagy ez az! Igen, az milyen jó is, gyerekek. Igen, 7 óra múlt 2 perccel várjuk az SMS-eket, mi pedig jövünk a hírek után. 7 óra múlt pontosan 15 perccel, vagyis azt is mondhatnám, hogy becsöngetnek. 3/4 óra múlva. Bizonyám, első csengő, második csengő. Én figyelj, én ezt már nem tudom. Szerintem igen. 8-kor van, de hogy van ez az első csengő 50-kor, és a második csengő, 55, csengő egész, hogy 55 és egész. Az első és egész kor van. A második is az a hosszabb. Igen. Kicsöngetésben egy volt, mindig, igen. Ugye az óra végén, és aztán... Ugye, csak nem csak a nagy szünetben van két csengő? A kis, vagy van még nagy szünet? Nálunk az volt, hogy ugye... Harmadik óra után volt nagy szünet. Nagy szünet, aztán igen. 15 perc. Egyébként meg azt hiszem 10 perces szünetek voltak. Igen, na mindjárt megfejtjük még ezeket. Ugye iskola kezdés van, hát két részre szakadt az ország. Esik vagy nem esik? Süt vagy nem süt, ennyi. Már itt se esik. De legalább süt. Legalább eláll, de legalább nem süt. Igen, keleten viszont egészen jó idő van, úgyhogy ott egy kicsit vidámabb az iskola kezdés. Vagy pont ezért szomorúbb, mert jó idő van. Igen. Lehetné még strandra. Hát, az, igen, a strand azért az kérdéses. Tényleg, mikor zárnak a strandok? Azok is szépen lassan. Elméletek szeptember végéig nyitva vannak. Jó, ja, ők se kaszáltak. Nem most lettek milliárdosok azért a magyarországi strandok, nem? Kíváncsiak, hány olyan napuk volt, amikor tényleg tele voltak, nem sok egyébként. Na, nézzük gyorsan a közlekedési híreket, próbálunk segíteni az úton tartózkodóknak. Azt mondja, hogy Szeghalmon is van egy trafi a 47-es úton, remélem nincs több, mert nem tudok 10 percenként beszámolni. Kék Skoda a vasúti csárda után, Ramos. Küldte ezt nekünk a 6-os úton Budapest felé, rögtön Érd után baleset torlódásra lehet számítani, kezd alakulni a dugó. Aztán Csornán kék civil transporterből mérik a Kapuvár, felől érkezőket üdv kis Skari. Maglódi úton Lidlnél áll a víz, a 28-as villamosok nem járnak. Csak hogy a BKV, BKK is hozzá segítse az iskolába indulók megérkezését.
egy picit segítségen őket. A Maglódi úton Lidlnél igen, ezt mondtam, a Népligetnél nem működnek a lámpák, rendőr és dugó van, írta nekünk Eszter. Már áll a forgalom az M1 M7-es közös szakaszán a 6-os kilométertől. Ezt Marci küldte nekünk, baleset történt a 6-os úton Pest felé Érd után, és Markó és Herend között a 8-as úton megsüllyedt, kivágott, sóderrel feltöltött útrészt az eső kimosta, csak lépésben lehet rajta haladni. Aztán egy helyes SMS, még egészen kora reggelről. Itt van. Tegnap életemben először vettem zabot. Egy nagy budai bevásárlóközpontban egy csinos nővel egyszerre nyúltunk a polcra érte. A jelenet annyira filmbe illő volt, hogy gondoltam, muszáj megszólítanom. Te is hallgatod a Morning Show-ban a Balázsékat? De erre csak furán rám nézett, és tovább ment. Aha, igen, hát, igen. Megalázó volt, szerencsére nem volt a körülöttem. Dávid, Dávid, zabot máshogy is ehet az ember. Nagyon jó volt a kérdés, hát ha ő is tudatosodik egy kicsit, és ő is ezért vett zabot. Miért nem azt, hogy te is zabot? Vagy hát érted, igen. Hogy miért nem ez? Hát Dávid jól csinálta, megtalálta a közös kapcsolódási pontot, egy közös műsor, amit te is hallgatsz, én is hallgatok, vagyis mi már kicsit közösek vagyunk. Te is azt a műsor, én is azt a műsor, szeretjük, van bennünk valami közös. Te is zab, én is zab. Jó, ez jó ez a vonal. A zab az jó, de a műsor az nem biztos, tehát az nem látszik. De jó. De nekem ez nem annyira, látszik, de az nagyon tetszik. Jó vonal, ha. Hogy te is azt nézed, én is azt nézem. A film vászorra neked is az a kedvenc filmed, nekem is azt tudod, ez már egy ilyen finom összekacsintás, igen, ebből már lehet valami. De jó. Zabtársak vagytok. Ez annyira jól hangzik. Főleg, amikor faképni hagy egy nő és nem válaszol, de kellemetlen. Azért az nem annyira jó. Most ez nem jött be, de mi van, hogy a következő alkalommal, mondjuk holnap, mert akkor még nincsen nagyon távol a múlt hét péntek, pontosabban a múlt hét pénteki recept, valahol valaki egyszerre nyúl valakivel a gerslihez. Új, de szép. Te is gersli. Te is gersli. Péntek. Morning Show. Te is Feri. Recept. Te is Feri. Gersli. Jó kis gersli. Nem, gyerekek. Sóletet csinálok. Vagy egy turkálóban. Egyszerre nyúlnak egy keki színű nadrágért. Te is, Jani. Jani. Morning Show. Jani. Kedvenc. Leértékelés. Igen, pontokból, kártyával, kuponnal. Aha. És mi van, hogyha valakinél egyszerre vazza a gersli és keki színű nadrág? Hát a az turkálóba. Igazi fan. Az már nagyon nagy fan. Na nézzük egy-két SMS-t még, hogy kinél mi történik, hogy indul az iskola kezdés. Kis matematika szeptember 1-ére. Nyugaton 15 fok várható, keleten dupla olyan meleg lesz, közel 30 fok. Ha nyugaton 0 fok lenne, és keleten a dupla olyan meleg lenne, akkor keleten hány fok lenne? Írja nekünk Ati. Köszönjük szépen. Volt ilyen rovatunk egyébként régen. Ugye arra kértük hallgatóinkat, hogy írják meg, hogy indul a reggel. Sok szülőnek öröm, sok szülőnek kétségbeesés. Maga az iskola kezdés, ugye? De legalább nem lesz otthon mondjuk kora délután a gyerek. Tessék erre gondolni. Így ha valaki haza tud keveredni mondjuk a munkájából kora délután, csend fogadja majd békesség és nyugalom. 9-es lányom már utazik a busszal a gimibe, 15 kilométerre, a 7-es készül, az elsőssel alig bírok, mert már menne az első napjára. De jó. Reggelin túltáskák, bepakolva semmi para, suli után meló, apa már dolgozik. Írja Andi. Ez tök jó, hogy a legkisebb iskola kezdés. Be van sózva a legkisebb is, hogy menni szeretne. Igen. Második A-osztályos nagyfiú reggele, kisfiam nótázik a fürdőszobában, apukája diétás reggelit szerkeszt magának, én pedig ruhák terén próbálom menedzselni az esőt. Hajrá tanévre, a gyerekeknek jó tanulást, a szülőknek pedig sok türelmet. Milyen szolidárisak a szülők. Köszönjük, nem? Viszont áthagyjuk, már át is tattuk. Én készülök az unokám első napjára, éppen pálinkát főzök. Van, akinek azért ez jól megy, reszelem a körmöm. Gyerek megreggeliztetve, ünneplő ruhában, teljes nyugiban, várja, hogy induljanak az iskolába, minden stressz nélkül. Kedves szülőtársak, lehet ezt így is. Aha. Finom. Igen, de nem anyu viszi, ugye? Ő körmöt reszel, apu fogja vinni a gyereket. Neki viszont stresszes. Igen. Mint suliba induló diák várom a buszt, ami csak 15 percet késett, tehát kizárt, hogy Biatorbágyról időben kijutunk. Mindenki pulcsiban, esetleg kabáta, de a buszsofőr rendületlenül fűt, mintha mínusz 10 fok lenne. Hello, srácok, 2,5 hónapja várom ezt a pillanatot. Levi, Eni, Oviba, én meg lazulok. Van, ahol csak most indult az Ovi? Tényleg? Nálatok is igen, indult az Ovi? Ugye, ha nem akarod vinni, akkor nem muszáj nyáron. Tehát szeptember 1-től már vinni kell, de a nyarat azt, hogyha te tudod együtt tölteni vele, meg akarod is, ugye ez a nagyobb kérdés, akkor viszont azt lehet. Eddig vissza tudták verni a támadást a dadusok és az ovolénk, de most már áttörték az úton. Az én fiam évente egyszer beteg, eljött a nap. Milyen jó, milyen jó időzítés. Igen, milyen szép időzítés. Egyébként igen, nálunk is egyik ügyeletes Ovi, nem ügyeletes Ovi, most... Nem muszáj vinned ügyeletbe. Most ma van az első ilyen hivatalos Ovi nap. Ovis fiam reggelizik, köhög, sulis fogatmos, slájmot köp, én meg a vécén ülök. Anya ágyaz, süt a nap legalább. Gém írta nekünk Szegedben.
Egy ismerősöm gyerekére vigyázok, teljesen K.O. a gyerek. Most próbálunk reggelizni, már sikerül. Annyira szeretek így bepillantani egy-egy háztartásba, hogy hol mi történik. Rendszergazda vagyok egy középiskolában, ma reggelre összeomlott az iskola hálózata. Jól indul a tanévkezdés, ez Dave küldte nekünk. Legalább van meló. Most ott ülnél tök unalmasan, nem? Így legalább csinálod az elektronikus naplót. Igen, de lehet, hogy egy hétig dolgozott rajta, vagy mondjuk két hétig, hogy minden rendben menjen. És a hétvégén off volt a rendszer. Aztán valaki kicsit kevésbé szereti őket, sőt, mint több gyűlöli őket. Örülök nekik, tele van velük a busz. Szala. Az én fiam már hatra bement a suliba, rájött, hogy korán ment, hazacangázott. Na, ez az igazi strépes, ez az igazi, hogy már 6 órakor ott áll, munkára jelentkezik. Én tudom a választ, ja, még senki nincs meg. Pistike, 6 óra van, zárva, mennyi senki haza. Senki fel egyetlen kérdés, sem nem kezdődött el egyetlen óra sem, és egyébként is még csak 6 óra. Csináltas anyáddal egy reggelit, Edne, gyere vissza, 8 órakor kezdődik az iskola. Na ez jó, igen. Már a buszon ülök, hogy beérek a 8-15-ös évnyitóra, 6-os vagyok. Hát ott már rutin van. A gyerekek, hát az már. 5 kemény év van mögötte. Na, fölírtad a tenisz eredményeket? Itt kérdezik, többen nem mondtam el még, vagy elmondtam, fölírtad? Persze. Lejegyzetelted? Mennyi pénzt kapok, ha együtt nyerünk? Ja, semennyit. Hát, az... hát nyilván semmit. Figyelj, ez valaki a... még újra kéri, hogy mondja, de elmondom, csak mondd meg, hogy mondd a párokat. Akkor csinálhatunk bizniszt, hogyha most ez bejön. Hogyha azt látom, hogy tényleg vágod, igen? Hogyha tényleg nem csak arról van, hogy ránézel két ócra, és a kettő között van mondjuk... Vagy tényleg megkérdezed a tenisztudásomat még? Igen, nem. A tenisztudás, a tenisz szakértelmet megkérdezed, na mondd a neveket, tessék, mondd a neveket. Figyelj, nem, tessék, nem a tenisztudását kérdőjelezem meg, hanem... Négyből legalább hogy... hármat eltalálok, tessék, írt, mondjad. Az van, jó van, hát na, most megbántottál, most mondd. Nem az ott, nem is tudom az occokat, meg nem az occ, az most 1-6-1-8, abban nincs különbség. Figyelj! Na! Djokovic! Igen? Kosreiber! Djokovic, rosszul fizet, tedd meg a Djokovicot. Így van. Igen? Semmit nem fizet. Hát persze, hogy nem, hát mert ő az esélyes. Vavrinka. Kosreiber nem egy rossz játékos. Igen? Vavrinka Robredo. Vavrinka? Vavrinka, oké. Okay. Fölírtad? Vavrinka Robredo, nem, Vavrinka. Nem, hogy fölírtam, mennyit, nyomtatásba. Mennyit fizet a Vavrinkára? Azt mondja, hogy 1,40. Az már majd szépen utalgatsz. Nishikori Raonic. Na, a Nishikori Raonic az egy érdekesebb meccs lesz, azt nehéz megmondani, igazából. Mik a Nishikori nem rossz gyerek. Nem rossz gyerek, ők két fiatal srác, de Raonic. Én most a Raonicot szerintem jobbnak érzem. Én a Raonicot tenném meg. Mi az ott a Raonicra? 1,65. És a Nishikorinak? Azt nem tudom, mert nem tettem meg. De akkor azt mondja, Nishikori az esélyesebb az olyan 1-3-1-4 lett. Én a Raonicot mondanám. Igen. Jó, oké. Okay. Azt mondja, hogy Tsonga Murray. Na, az is egy érdekes dolog. Én most inkább a Tsongát mondanám. Tsonga? Tsonga, megvan. Na, hol van még lesznek? A Vavrinka Robredo, kérdezted? Igen. A Vavrinka Robredo az már megvolt. Ja, azóta változtak a felállások? Nem, ott Vavrinka. Már tudsz valamiről? Vavrinka. Jó. Megvagyunk? Így Gyoko, Vavrinka, Raonic, Tsonga. Igen, ott most a Raonic. Most már megtetted, behúztad. Nem, ott a Tsonga és a Raonic a kérdéses. Okay. Az a Murray, ha összekapja magát, megvereti a Tsongát. Ha nyersz, mert hogy te ezt most megjátszod, nem kérek sokat. Ez a 20%. Teszt. Ez a teszt. Ja, ez most csak kockáztatok. És akkor a következőnél meg majd te is. Van még egy a McEnroe Edberg. Szennyőr. Nőibe párosban mi van? Ott semmi nincs? Egy, figyelj. Hátrébb az agarakkal, értem, érzem a lendületet benned, hétkezdés van, stb. Értesz is hozzá. Mennyit teszed? Most még azt hiszem, hogy 600 forintokat? Mennyi? Nem, 1000-es. Ne legyíjem. Azért, na, jó, azért ne szord a pénzt felelőtlenül. Figyelj, hát azért ez meccsenként most, 1000, az legalább egy 4000 forint. Ez hát. Most egy teszt. Nézzük meg, hogy egyáltalán dohog-e ez a motor, meddig viszel, elviszel a sarokig. Dohog-e ez a motor? Jó, nem fogom csúcsra járatni. Na majd azt meg lehet. Tényleg, ha majd egy kicsit később azt látom tényleg, hogy működik a dolog, akkor akár üzlettársak is lehetünk. Jó, egyébként ebben benne vagyok, én mondom neked. Még a nőket is egészen jól vágom, úgyhogy nagyon szívesen, ha a kérdezen női eredményt, azt is megmondom. Tegnap megtippeltem a Sarapovát és a Vozniákat, és a Vozniákit raktam meg győztesnek. És? Nem játszottam, csak magamban. Igen. Én egy ilyen magamnak tippelek, magamnak utalok. És megnyerte, igen. Én is egyébként ilyenkor mindig, amikor csak úgy magamnak és nincsen semmilyen tét. Akkor rohadt jó. Valahogy nagyon érzem ezt a dolgot, de egyébként igen. Meg nem annyira. Figyeljetek, mondjátok már meg nekem, hogy mit akar a Magyar Nemzeti Bank ezekkel az új pénzekkel? Mire cserélik? Miért cserélik? Miért jó ez nekünk?
Aha, nagyon. Há, miért használod ott? Na, van nálad cash? Én nem vagyok. Az a baj, hogy én annyira csúnyán tartom a készpénzt, hogy a Jani inkább az etalon ebbe, mert Jani még ha hazamegy és az oknit megstopolja, a 20 ezeres kivassalja. Igen, igen, miatt. Tehát, hogy... Mert nagyon rosszul bánsz a pénzzel, és nagyon sok pénzzel bánsz, nagyon rosszul. Komolyan mondom, mondjátok meg nekem, hogy most ez a legszükségesebb, vagy ez a legfontosabb, hogy lecseréljük a készpénzállományt. Hát nincs ezeknek a pénzeknek az ég egy ott a világos. Nyilván lehet, hogy könnyebben lehet már hamisítani a modern technikával, és emiatt van a csere. De hogy miben tud ez új lenni? Meg hamisítás, megnehezítés? Nem azt nyomják egyébként most már lassan tényleg évek óta, hogy fizessél a bankkártyával? Aha. Hogy minél kevesebb legyen, vagy kisebb legyen a készpénzforgalom? Most ehhez képest meg hát akkor kijönnek egy új szettel? Azt a keveset is újra akarják tenni. Lesznek benne új jelek? Tehát, hogy be a biztonságtechnika erősödik? Igen, igen. Aha. Úgy hírlik. Azt mondják, hogy egyébként igen. Bár már ezeknél is azt mondták, hogy ezeket sem lehet hamisítani. Tehát, hogy amit nem lehet hamisítani, még inkább biztonságosá tesznek, annak mi értelme? Gyuri bácsi rákerül mindegyikre. Ja, igen. Az élére. Hol erre néz, hol arra néz, hol kacsint, hol integet. Igen. És az MNB által megvásárolt ingatlanok lesznek. Akkor 1000-es, 5000-es, 10000-es. Van, aki akarja megvásárolt ezt kastélyok, és nem tudom. Van, aki akarja ezt hamisítani? De szerintem van, de hát már ezeket se lehetett. Hát azért csak csinálom, hogy 52 000-es csinálom. Nem, marhára nem sikerült nekik. Ja, hát ez kb. Meg szénes fénymásolom nekiestik, és akkor tudtak belőle valamit csinálni. Meg ezek a leválasztott ilyen kis fém, hogy hívják, megkülönböztető jelzés, valahogy leszette róla. De egy ilyen pénzcsere, ezek milliárdok. Hát. Tehát ezek nagyon súlyos tételek ám. Tehát hogy ezek nem, itt nem arról van szó, hogy ezt most lecserélik, és akkor 100-200 milliót, ez sok-sok pénzbe kerül. Hogy érdekes lenne összehasonlítani a többi ország pénzemével, hogy mennyire könnyebben vagy nehezebben hamisítható. De hát gondolom, hogy hasonló dolgokat használnak. A forint nagyon nehezen hamisítható. Nehezen hamisítható. Nagyon biztonságos. Igen? Pénz ebből a szempontból, igen, nagyon jó minőségű bankjegyek, nagyon, nagyon jól megvan, össze van hozva ez a dolog. Nem nagyon lehet hamisítani. Nem lehet. Próbáltad már otthon, mi? Na, hogy ne próbáltam volna. Ráálltál a fénymásolóra, mi? Ez az iskoláját nem jött. Szóval, hogy elolvastam ezt a hírt, és azt gondoltam, hogy úgy nem tudom, hogy ez most úgy nagyon-nagyon kell-e. Lesz nem? A más címlet is lesz? Vagy a címletek ugyanezek maradnak? Az inkább nem, attól már megijednék. Aha. Már hogy nem. Jön az 50 ezer és a 100 ezeres. 12 ezeres. Igen, és a 30 millió mil forint. Olyan, 30 milliárd mil forint, igen. De emlékeztek, milyen nagy szó volt, amikor kijött a 10 ezeres, meg a 20 ezeres, mert mondtuk, hogy úristen, már jön a 20 ezeres. Jó, akkor jósolták az 50 ezeres, meg nem tudom, de aztán így megálltunk. A mi korosztályunknak az ezres volt az első. A Bartók. A Bartók, így van. Az tehát ugye 500-ig megvoltál, azt úgy ismerted már, vagy legalábbis láttál valakinél. Amikor az ezres bejött, akkor azt mondta, na itt vége a világ. Az ezres. Utána jött az 5000-es, az 5000-esen Rákóczi volt, jól emlékszem, vagy az rosszul. Az volt ilyen barnás, nem? Igen. Ugye? Az volt rajta, vagy Kossuth volt szerintem rajta. Aha. Ezeket én sosem tudom. Ja, várjál, felállom. Igen. És aztán már a 10000-esnél mondták, hogy te jó Isten, jön a 10000-es. Emlékeztek rá, hogy úristen. Mi lesz? Pár papír pénz, és megkapod a fizetésedet. Igen. 4 darab 10. Igen, és aztán még ugye kidobták a 20 000-est is. Igen, igen. És aztán szó volt még arra, hogy 50 000-es is lesz, de aztán az agya aztán elmaradt, hogy ez már csak ilyen izé volt. Nem, a régi is Széchenyi volt. De ilyenkor az is barna 5000-es. De ilyenkor az nem változik, nem? Hogy tehát marad ugyanúgy, aki az 1000-esen van, az 1000-esen marad. Az hát a történelmi személyiség megítélésétől függet. Hát, hogy jól fekszik, vagy nem jól fekszik. Éppen igen, öngyilkos lett, vagy nem lett öngyilkos. Így van. Érdekes egyébként, hogy mivel könnyítik, vagy inkább nehezíti meg a hamisítók dolgát? Hm? Maga a fém szál, az például megváltozhat ilyenkor? Vagy igen, a vízjel. Ugye a vízjel, az vízjel, olyan, igen. Hogyha fény felé fordítod, akkor valamiféle alakzat kijön belőle, van a fém szál, meg mi van még? Hát meg gondolom maga az a Nemzeti Bank elnökének olvashatatlan aláírása. Nem tudják ismételni. Van ilyen alulnyomat is benne, meg... meg a mintázat. És akkor ez azt jelenti, hogy ha nekem tehát ez, nekem most van pénzem. Örülünk neki. Jó, van elvágsz. És most hírek. Na, végre kimondtam, mint akar. És nem erre gondolok, hanem arra gondolok, hogy akkor előbb-utóbb neked ezt le kell cserélni. Bizony. Le. Tehát ha otthon tartod a cíjában, akkor át kell cserélni. Vagyis szépen lassan be kell menned, és le kell cserélni. Nem, ezt folyamatosan vonják ki a forgalomból úgy, hogy te fizetsz vele, és gyakorlatilag cserélik le. Na ez de nem ha a te otthon dolgod. Tartod a párnában, akkor be kell menni, le kell cserélni. Azt, ha névvel lecseréled, akkor kiderül, hogy kinek mennyi pénze van.
Hát igen, most ha érted, ugye ebben ez az érdekes. Jó felvetés. Hogy ebben ez az érdekes szerintem, hogy mondjuk ugye tartják otthon. Uh-huh. Mondjuk nyilván, ha nincs mitől félned, nyugodtan lecserélheted. De ja. Hát nem biztos, hogy úgy érzed, hogy mondjuk ahhoz a másnak köze van. Tehát ugye ez egy ilyenkor lehet egy ilyen pénzfelmérés is? Uh-huh. Hát, hogy mennyi pénze kell. Van a magyar lakosságnak mondjuk kápját, ez előbb-utóbb valahogy meg kell cserélned, nem? A párnában. De hogyha te bemész cserére, akkor nem kell bemondanod, hogy te ki vagy meg. Tehát az nem kell személyi, ha beviszel mondjuk a cihában fekvő 10 millió forintodat. Na, azt például látod, nem tudom, hogy hogy van, hogy azért besétálszod a 100 millióval, és leváltod majd az új pénz, és nem kérdeznek semmit. Hát, 100-nál lehet. 50-nél, 10-nél, 5000-nél, csak simán besétálgatsz? Mert azért 500-asokba elindulsz lecserélni, nem? Csak kérdezem, hogy ez tulajdonképpen ez egy ilyen felmérés is ilyenkor? Hogy mennyi a készpénz állomány? Vagy a magyar lakosságnak mondjuk mennyi van? Nem bankban, uh-huh. otthon, ami nem feketén szerzett, én nem arra gondolok. Lehet, hogy az egészet ezért találták ki. Hanem, hogy az egész tulajdonképpen szólhat, ez most csak egy ilyen összeesküvés, mert csak hangosan gondolkozom. Na nézzünk csak a körmére a nyugdíjasoknak. Hányan tartják még a milliárdjaikat a cihában? A kis ravasz öregek? Bújjatok előtt! Így van, a tiszta szobában rejtegetjük benne a párnába, meg utazgatunk. A képmagébe rakva. Hajótúrák, persze, föl a Dunán, meg vissza, uh-huh. meg nagy Miami körutak, meg mindenhova. Így van, csak bemutató, ti hanyag? Mágneses ágy? Vízforraló? Víztisztító? Honnan van erre pénz? Szóval, hogy ilyenkor egyébként kiderülnek a számok, hogy a magyar lakosságnak mennyi pénze van KP-ben? Aha. Az is kiderül. Hát előbb-utóbb a váltásnál ugye azért ezt megnézik, még nem, én ehhez nem nagyon értek. Tehát ezt nyilván egy szakértő jobban tud elmondani, csak most hangosan gondolkodtam. És mennyi idő van arra, hogy kicserélj a pénzt? Én mindig a te szemédel fog hosszú, bemenni. Hosszú az enyémben? Arra nem adnak semmit, csak 5 évet. Már megint Ferenc váltott itt nekünk, kopogtattak hozzád a 13. kerületbe, hogy jöttünk érdeklődni. Ja, a negyediken, nem is az enyém a lakás. Jöttünk érdeklődni, megint váltott nagyobb készpénzösszeget. Honnan sikerült leváltani ezt a nagyobb készpénzösszeget? Hány cihájuk van maguknak? Hány párnak? Na, de nem így van? Hát akkor tudjuk, hát nyilván a magyar lakosság azért nagy része, bár sajnos azért a jelenlegi gazdasági helyzetben egyre kevesebben, de hogy azért valamennyit tartanak otthon. Vagy sokan még azt érzik a legbiztonságosabbnak, hogy kisbefőttes üveg elrakja, nem viszi be, jaj, nehogy a bank, jaj, nehogy az állam, mit tudom én. Jaj, ráfőztem egy kis egres legvár. rossz a szemem, befőztem. Nyilván sajnos a magyar háztartások jelentős részének már nincs olyan nagyon nagy megtakarítása egyébként. Tehát nem gondolnám, hogy háztartások ezreiben vannak a párnába, sajnos, bár csak lenne bevarva milliók. De hát ilyenkor megvan az eredmény, hogy mennyi KP-t váltottak le. Igen, csak hogy ez egy nagyon hosszú folyamat. Tehát, hogy gyakorlatilag követhetetlen is lehet akár, mert hogy van rá 20 éved, mert addig még forgalom. Tehát, hogy annyi is forgalomba, kivonták de a pénzt, és utána beviheted. Így van. Hát, és mondok egy példát, akkor utána néztem, azt mondja, hogy 200 forintos, ugye Károly Róbert királyunk és a Diós Györgyi vár, nézzétek meg, gyönyörű szép lett, van két fönt a Facebook oldalon, ez csak egy mellékzönge. Így van. 2009. november 15-én vonták be ugye a forgalomból, 2029. novemberig. Viheted be. Tehát, aha. hogy azért van rá egy cirka 20 éved. Uh-huh. Az alatt azért el lehet, hogy molyolgatni. Ott elveszítik a fonalat. Összezavarod őket egyszerre. Három helyen változ be 500 forintot. Értem. Ezt kövessétek. Bemegy a család, igen. Gyuri bácsi, addig, de már valahol egy tiszteletbeli nagy követ lesz. Vagy én nem tudom mi. Igen, de de nekem ez egy üzenet is, hogy akkor az euró az ugrik. Vagy legalábbis tolódik. Mert úgy érezted, hogy jön? Hát nem éreztem, nem csapott meg azért így a szellem, hogy kiállnék a keleti, megcsap valami, ez nem az eurónak a cele, de hát akkor azért ez egyértelmű, hogy akkor azért ettől elég messze kerülünk. Nekem most, meg ez nem? egy üzenet, hogy a forint ilyen cambos. Ugye? Mindenki másképp legyen. De biztos forintra cserélik a forintot? Mire? Milliárd mér pengő? Vagy? Mit tudom én. Lejre vagy zlotyira, gondoltál? Lejre vagy zlotyira. Nem, mert ugye persze mondták, hogy mikor lesz euró, nyilván reális közelségben azért ez nincsen. De hát akkor, ahogy látom, ha most pénzt cserélünk, akkor ez ugye a következő pár évben nem is lesz. Hát azért nagyon közel lenne az euró, ami nyilván nincs, meg azért ez az utóbbi években nem is jön annyira nagyon szóban, akkor nem lenne ez a pénzcsere, mert akkor már az euróra állnánk át. Nem? Aha. De neked nem euróban van a pénzed? Nem vagy ennyire okos? Vagy dollárban? Hát vagy most nem jó. Nem jó? Most semmi nem jó? Most nem. Hát most gyenge a forint, igazából. Hát, próbálok. Neked is van valami. Próbálok meg az MNB-nek dobni egy mentővet, de nem talál.
Na minden, nem csak gondolkoztam, hogy mi a helyzet ezzel a pénzcserével. Ez mindig annyira érdekes, hogy tulajdonképpen persze, mi van a háttérben? Ez tök izgi, nem? Hogy te, mint magyar ember azt hallod, hogy lecserélik a pénzt? Oké, de hát azért itt biztos vannak szándékok, ami miatt ezt a pénzt lecserélik. Nem, persze a hamisítás nyilván az egy fontos ok. Csak az ember ezen így elgondolkozott. Jól van, 7:30, pontosan 7 perccel, ha valakinek friss közlekedési híre van, küldje nekünk, hogy tudjunk segíteni. Jó, mert hogy nem sokára becsengetnek. Legalábbis elhangzik a figyelmeztető csengő 50-kor. 21 perc! 21 perc múlva, így van. Aztán 8 órakor majd újra. Jönnek a hírek, mi pedig jövünk a hírek után. 3:48, múlt pontosan 2 perccel, aki szeretne játszani, nyugodtan jelentkezzen SMS-ben, akár gyermeküket bevívő szülők, az lenne a legjobb, hogy hátul veszekszik a két gyerek, még a szülő idegesben nem ír oda, de még játszik egy overdor. 55-kor, tehát már benn kéne ülni. Csönd legyen! Igen. Over bácsi. Gyorsan még lehet egyet játszani. Közlekedés híreink vannak, vigyázom, mindenki úton vagyok. Bandika, a sári gyerek küldte ezt. Szóltunk. Köszönjük szépen. Váci úton Pest felé a Selkútnál a szokásos helyen van egy trafi, csak hogy boldogabb legyen mindenkinek az iskolakezdés. M3-as Budapest felé 25-ös kilométernél baleset. Kitartás mindenkinek. Azt mondja, hogy ilyet még nem láttam, sziasztok. A Tökölin a Róna utcától a Hungária körútig torlódtak fel az ott közlekedő buszok. Több mint 20-at számoltam meg, két busz megállónyi távolság. Mit jelent ezek? Beálltak oda, vagy? Hát a busz ki tudja kerülni az előtte lerobbant buszt, nem? Hát filmet forgatnak, mert ott szoktak ilyen filmes buszok állni. Hát, rosszul időzítették azt a forgatást. Azt most nagyon igen. M0-ás Maglódnál van egy baleset az M5-ös felé, ezt Johnny 76 küldte nekünk. Köszönjük szépen. Azt írja nekünk Laci, hogy a legerotikusabb pénzünk a papír 200-as volt. Nézzétek meg, mi van a fa tövében. Uh-huh. Hát ezek a nagyvárosi igen. Legendák. Hát igen. A kígyós kép, igen. Nézzétek el, az nagyon fura. Az érdekes. Igen. Megriad a jány a kígyótól. Megijed egy picit a kígyótól egyébként, igen. Há, gyerekek. Ja, a 100 forintoson volt Petőfi? A 100-ason? Aha. Nem, a Petőfi a 10-esen volt. Ja, igen, a 10-esen volt. Ha azt úgy hajtottad, akkor a Petőfi fejéből egeret lehetett csinálni. Nem mondd már. Esküszöm, ha úgy meghajtottad, és a másik az alját visszahajtottad, és ott letakartad a fél fejét, akkor a füle úgy nézett ki, mint egy kisegér. De sok ilyen legenda van. Azt mondta, hogy összehajtogatod a kovételő, aranyámos lehetett belőle hajtogatni. Az nehezebb. Lehet csak nehéz. Na jó, van. Megnézzük, hogy ki a mai játékosunk. Óven bácsi és Beru néni. Nem gond, ha nem vágod a párologtatók bináris nyelvét. De ha jó a fület, kitalálhatod, mit dúdolnak a bucka lakók vidám szomszédai. Óven bácsi és Beru néni. A párafan csalogányai. Halló, jó reggelt! Jó reggelt, sziasztok! Hello, Bea, mi újság, Bea, hogy indult a reggel? Hosszú volt. Na, miért? Gyerekek? Hát nem, egy gyerekem van, de már kirögtem az iskolánál, csak iskolát váltottunk, és hosszú volt az út. Ó, iskola, hány éves, vagy hányadikos? Hát most akkor nulladikos lett, egy új gimnáziumba kezdtünk, úgyhogy aha. Izgi lesz. De az mit jelent, hogy iskolát váltott, és nulladikos? Tehát, hogy... Hát úgy, hogy ötödikbe átmentünk egy olyan gimnáziumba, ahol ugye maradhatott volna egységig, csak aztán most nyolcadikba váltottunk egy két tannyelvűre, és akkor most úgy lett nulladikos. Ja, értem. És akkor új barátok, új iskola. Aha. Hát a barátokat még nem tudjuk. Az igaz. Hát ez már volt, úgyhogy ott már. Hát azzal óvatosan olvassuk a híreket, mik történnek Gólyatáborban. Hát igen. Azért az nagyon durva. Inkább kiképző tábor volt, ahogy hallottam. Nagyon, az nagyon kemény. Jó, mondjuk a tiétek se lesz egyszerű. Good morning, guten morgen, jó reggelt! Nem támogatnám ezt a 9 órás iskola kezdést egyébként, ez egy nagyon jó. De hogy mennek a szülők dolgozni? Na ez az egyetlen sarkalatos pontja ennek a dolognak, de hogy ugye megfejtették, hogy 8-kor még alszik a gyerekek nagy többsége egyszerűen hormonális okokból, és 9-től tudnak igazából odafigyelni. Csak hova teszed, igen? Az elején azért még üzgetettek, úgyhogy korábban felkelnek, aztán majd egy hónap múlva szerintem majd nehezebben fog menni. Igen. De nálunk 45-kor csöngettek, úgyhogy... 45-kor már becsöngettek órára? Igen. Szóval hogy van-e? Milyen rendszer? Szóval nálunk régen 8-kor csöngettek, nagy szünet 3 óra után, figyelmeztető csöngő. Igen? Már 3-8-kor már kezdődik? Igen. Fura. És meddig tart? Fél 9-ig? Fél 9.
Hát ugyanúgy, igen, 45 perces órák vannak, 10 perces szünetek, és ennyi. De nincs elég baj a gyereknek, még előrébb hozzák, hogy 3-4-8-kor már induljon el. Hiszen megállapították, hogy 8-kor is alszik még a gyerek. Hát ha 3-4-8-kor, hát, nem? Hát ha akkor, hát akkor felébred. Na jó. Igen. De akkor felélegeztél, kiraktad nyugival most, igen, itt, ugye? Igen. Odaért. Nem kell szokni ebbe a távolságban, mert azért az előző iskola sokkal közelebb volt, most azért autópályán azért kellett. És benne volt feszültség a gyerekben? Hát csak az, hogy odaérjen időben. Ja, ennyi. Csak ennyi. Igen. Újítások nem érdekelték különösebben. Hát az majd, ha bemegy, aztán este levonja majd a... Igen. Konklúziót, hogy ki a jó fej, ki a nem jó fej. Na, itt még hamar megy szerintem, tehát itt még azért hamar találsz barátokat. Igen. Jól van, mutatjuk, mit csinál Óven bácsi Berúnéni. Jó, figyelj be, hát, ja. Aha. Igen. Ugye? De ezt milyen szépen csinálja. Bizony, olyan, mint hogy küzdködne valamilyen írógéppel, amivel állandóan beleragad a papír. Aha, ez a titkárságon valaki melózik. Ma reggel. Igen. Mutatjuk, mit énekelnek, figyelj. Tjú, de könnyű. Jaj, ez a kis tehén. Van egy kék tó. Hey! Csekkolnom kellett. Ja, van, de tényleg. Könnyű volt, igen. Cyber gyerek. De ez egy tök jó kis szám. Ez egy jó dal, egyébként igen. Aj, de jó lenne. A Robi után még ez is. Ha, 8-kobás lesz. Dallamos rokkot kaptok. Én már tényleg. Jó, te király. De mindjárt beszélünk erről. Be, ügyes vagy, megvan az ajándékcsomag, jó? Köszönöm szépen. Jó, köszönöm. Nagyon-nagyon-nagyon ügyes voltál. Úgyhogy nem is vettünk ki belőle semmit, küldjük neked. Köszönöm szépen. Jó. Köszi a játékot. Ciao. Hello. Gyerekeimtől indulás előtt megkérdeztem, kulcs, telefon, papír, zsebkenő van mindenkinél, mire a legkisebb? Nekem inkább WC-papírt hozzá. Az én kisfiam egy radiátornál állt egy lázmérővel. Köszi, Bali. Most erről miért érteltek? Hát, mondtam, hogy hát, mondtam ma ilyet, nem hogy álljanak mondtál. A gyerekek a radiátorhoz, nem, egyenek krétát, és kapcsolják fel az olvasólámpájukat, és tartsák oda a hőmérőt, hogy ne kelljen iskolába menni. Igen, ezt mondtad, a radiátort nem mondtad, de a lámpát azt így, arra én is emlékszem. Ne, semmiféle iskola elkerülése való felbújtás nem hangzott el. Szülőkkel való szolidaritás és élménybeszámoló kérés. Nem volt most ilyen. Hogyan csaljuk el az iskola első napját? Erről most nem érteltek? Hogy a gyerek ott állt. De már régen hallgatnak minket. Tavaly is mondtad, emlékszem. Az Adi 500-ason a Dunában egy fogkefe úszik. A neten van kép, keressetek rá. Jönnek a pénzzel kapcsolatos legendák. Igen, az Adi 500-ason a Dunában egy fogkefe úszik. Majd megnézzük. Na, gyerekek, szóval, hogy most akkor mi meddig kell hozom ezeket a zenéket? Már másodiknál tartok, de már nagyon szenvedek. Mi van? Ugye, én ezt a három éven keresztül minden reggel csináltam. Az se volt könnyű, de a tied egy picit nehezebb feladat, úgy érzem. Jó. Jó, mi lesz a mai? Hoztál megint valamilyen gitárhőst? Nem. Egy jó Satriani? Azt mondtam, hogy egész héten kicsit ugye tisztára mosva azt a lepedőt, amit azért beszennyeztetek. Igen. Azon a három napon, amíg nem amit amit összevéreztetek a dallamos rock világába. Kalauzolnánk a kedves szépen. Hallgatókat. Uh-huh. Jó, úgyhogy hasonló, mint a pénteki, de nem annyira gitárvirtuó, ez egy ilyen kis dallamos rokocska. Hát nem ez a hörgős... Mr. Biget. Nem. De ne, most ne haragudj, hogy nem mészárolnak le hadcsirkét, nem hörög senki. Jó, fekete kakas mészárolnak. És nincs ez benne egy... Ez pedig tetszene. Kifejezete jól. Ez az utazást megkönnyítő. Igen. Dallamosok világába viszel téged, és a megfacsart, kitekert, odaégett lelki világodat, ami tulajdonképpen már csak isa, por és hamu ott a testedben. Úgyhogy ez lesz, most akkor ezt a dallamos rockot kell, nem, holnap jót kaptok. Uh-huh. Miért a mai nem a mai az? Nem az a mai az lágy lesz, szó, az mai az ilyen lágy, de holnap megvan. Holnap valami nagyon kemény, hogy hozzá a feltörő napháza. Nem, holnap az holnap új... Totó lesz. Nem, holnap az új Lenny albumról kaptok. Na egy most, olyan dalt, ami besírtak. Az eddigi, akkor ne. Gyerekek, akkor nem. Holnap az nem új Lenny, de megvan az új Lenny album. Lenny Kravitz. Besírtok a gyönyörűségtől. Olyan lesz. Jó? De már szerdáig meg vagyok. Mint amit mi játszunk? Ja, ennél a Chambernél mindenféleképpen rokkosabb, hát igen. Jobb. Na, jövünk vissza 8 óra után. Jó, várunk még friss közlekedéséreket. Mi a helyzet az utakon, mi a helyzet a 10-11-es úton? Állítólag ott nagyon nagy káosz van. Hol van baleset? Mi van a nullásod? Mi van a hidakon? Hol esik az eső? Hol nem? 5 perc van 8 óra. Jövünk a hírek után. 8 óra múlt.
Már 9 percet, de még mindig olyan sötét van, mint a reggel 6 óra lenne. Most megint szakad az eső. Most megint szakad az eső, iskola kezdés, dugó, balesetek, gyerekek, szőt. Ez a reggel, ez nagyon durva. Nagyon durva. Mi volt ez a langyiró, kérdezik? Hát ne, hát ez a, hogy hívják? Ez a kazettáim. Hát, ez a kazettáim. És már kicsit húzza a szalat. Jó, de az eredetiben gyorsabb ez a dal. After party a kék Ausztriában. Mi ez a templom kórus? Jó, ez csak izélető jellege volt. Holnap újra keményebb lesz. Ők nagyon jó zenészek egyébként, csak itt most valamiért már... Van jó daluk is, arra célzol? Picit megfáradtak. Ne, a Rainbow az egyébként jó. Ez egy Rainbow volt. Igen, ez a John Linton neves Rainbow. Igen. Igen. Amit érdemes hallgatni tőlünk, az nem ez. Az a Diós korszak. Igen. Azt mondja, hogy mérek az újpesti összekötőnél befelé Helga küldte nekünk. Aztán Dunaharasztiból Soroksár Hősök teréig lépésbe lehet haladni útfelbontás miatt. M3-as bevezető BVSC-nél elesett áll, mint a beton egy autó füstöl. A 26-os kilométernél is baleset van az M3-ason, aztán felborult egy kamion az M1-es 82-es kilométerénél Pest felé, egy sávon halad a forgalom, már az 1-es kilométernél van a torlódás. A 10-es út teljesen beállva Pest felé, az Osannál áll a sor, fél órája jövök, és nem vagyok még az ürömi lámpánál. Te jó Isten, 10-es útof írja Izsó nekünk, köszönjük. Ez tényleg hihetetlen látvány, a Tököli úton a buszsáv teljes hosszában megtelt tömött buszokkal, üzeni Perec. Mi lehet? Demonstrál a BKK? Jármű bemutató? Hát egyébként tényleg. Oldtimer találkozó? Hogy mit csinál a BKK? Megmutatják, mit tudnak? Igen, a még működőképes parkot. Hogy van az? Ez mit csinál? De lehet, hogy egyébként csak az első rossz. Az összes többi meg tökéletes. Csak hát nem tudnak tőle közlekedni. Igen. Trafi az 1-es főúton Győr-Szent Iván és Győr-Szent Iván kertváros között rendőrautóból, ezt Szíves küldte nekünk, és az orvosházi elkerülőnél is van egy trafi. Hú, de felpörögtem, írja valaki. Hát nem csoda. Tehát is. Jó rockzene, mindig jó, jó gyerekek. Jó gyerekek, jól van, jól van. Jó lesz, jól, de nem. Mellé nyúltam. Holnap jó lesz. Holnap jó lesz. Holnap jó lesz. Holnap új Lenny Kravitz lesz. Na, azt tetszeni fog. Így azt szeretni fogják. Ezeket a számokat egyébként azért csinálta a Rainbow, mint amit előbb is hallottatok, mert ilyenkor ezek úgynevezett békítő számok. Valami megsértődött Ricsi, hátrament, nem akart visszajönni, és addig gyorsan toltak egy ilyet, ami nélküle is egyébként életképes volt. Hátrament, és akkor a menedzser megpróbálta meggyőzni, hogy menjen vissza a színpadra. És akkor még egy kicsit óvózás, még egy kicsit elhúzzuk, és akkor még egy kicsit még a gyertyákkal meg ott bockodunk, igen, és akkor még megénekeltetjük a közönséget, hát ha Ricsit vissza lehet tornázni a színpadra. Itt egy hallgató munkában menet hallottam, SMS szeptember 1-e, vagyis mai diákbeszélgetés, fura lesz a WC-ben dohányozni. Ja, én is teljesen megszoktam a nyár. József írja. Gyerekek, milyen gólyatábor volt ez, mondjátok meg nekem, ahol erős. A végén valakit aha, megerőszakolnak. Erős. Hogy van ez? Hát... ilyen gólyatáborba se fogom elengedni soha a lányomat, tehát hogy én hát, már nem, egy kicsit nem tudod előre, nincs kívva, hogy megy. Ez, inkább, azért ez ne legyen inkább nem megy. Ritkán van meghívva, vagy ritkán van ráírva meghívóra, hogy igen. Várjuk gyermekét a füredi gólyatáborba, aláírás vigyázzon, erényebb kötelező, mert lehet, hogy megerőszakolják. Közös tehát azért vacsora, ezt így előre... tábortűz, tánc, erőszakolás ez a program. Mondjuk ott a pedagógusok sem álltak a helyzet magaslatán, úgy érzem. Hát nem tudom, ez nehéz, ugye ez a ne, ott álltak-e vagy sem, mert igen. Van ott benne 600 gyerek, érted, mit igen, hány? Igazad van, de ez nem hivatkozás, vagy egyszerűen nem lehet hivatkozni. Tehát ez nem egy hivatkozási alap, hogy ott vannak a pedagógusok, és hogyha baj van, akkor magyarázat a sok gyerek, jó, ha nincs baj, akkor meg milyen jól végeztük a munkánkon. Aha, jó, tehát hogy egy fiú meg egy lány elindult sétálni, érted, Fonyódligeten, mert ugye ott történt a káresemény, péntek este, két tábor is volt, az egyik az csak szombaton kezdődött, úgyhogy azt kizárták, a másik pénteken kezdődött, a péntekiben történt meg a dolog, ezek elindultak barátkozni, akkor még nem látszott a dolog, aztán a fiú meghűlt, és akkor az erdőbe megerőszakolta a lányt. Most a pedagógus nem kísérhet el minden sétáló. Ebben igazad van, akkor viszont itt az újságírókon van a hangsúly, akik összemossák ezt a két dolgot egymással. Tehát, hogy oké, a gólyatáborban történt idézőjel, de inkább úgy, hogy a gólyatábor alatt, és nem igen, ban. Igen. Hát ez a gólyatábor. Nem mindegy.
Nem mindegy azért. A golyatábor területén történik, és nekem, ha most jelenik a szülő, nekem tök mindegy. Szervezet rendezvény alatt, hát odaadtam a gyerekemet. Lepényelés után. Na de odaadtam a gyereket egy golyatáborra, aztán megerőszakolták. Tehát most az, hogy az erdőben, vagy az a faházban, vagy az a zászlófelvonás alatt, az oszlop mellett, az aztán teljesen mindegy. Az ugyanúgy a golyatábor és a szervezők és a szülők, vagy pedig a tanárok felelőssége. Azt mondom, hogy az erdőben tört, mit csinált két gyerek, vagy három gyerek, vagy éjfélkor, vagy egykor. 18 éves fiatalokról beszélsz, ne legyetek már álszentek gyerekek. Nekem 14 évesen volt a golyatáborom. Uh-huh. 14 hát nekem gimnázium, volt. Nekem gimnázium. Jó, ez nekem első. Okay. Ez golyatábor, igen, én gimnázium elsőben voltam golyatáborban. Jó, ez egyetemi golyatábor, 18 éves gyerekek, ne legyünk már álszentek, de tényleg, hogy te ott vagy a 18 éves. Nem, golyat... én azt mondom, hogy nekem csak mindegy, hogy hol történt. Tehát, hogy nekem nincs különbség, hogy az erdőbe vagy nem. Mondjad, mit akartam mondani? Hát csak az, hogy ne, tehát ne játsszuk már el azt, hogy úristen, illetve azt játsz... Hát kis felnőttek akkor, ezek nem gyerekek. Tehát, ez a tanítóképző, óvónőképző volt, aha, nem? Elte azt hiszem. Óvónőképző. Igen, hát, valami akkor, és akkor egy óvóbácsival ment el fiú. Az óvónő. Itt hát még azt se tudjuk, hogy ki erőszakolt meg kit. Egyébként, vagy tudjuk, mert most ez feltételezés. Miért élsz a gyanúperrel, hogy a csaj a srácot? Nem úgy, hanem hogy egy két diák volt-e, aki benne vett részt, vagy volt egy óvóbácsi, egy nagyobb, aki egy kisebb óvó. De tényleg mit csinál ott egy pasi? Vannak mert ha jól tudom, ez a tanító és óvóképző, hát akkor ott azért lehet. Uh-huh. Hát a tanító, akkor igen, de már óvóbácsik is vannak. Na milyen óvóbácsi az ilyen, akinek oda odaadom uh-huh. a gyerekemet? Hát jó, inkább 18 évessel, mint... Na most képzeld el. A golyatábor azért a sokszor egyébként egy szinte kisé eltitkolt nagy össznépi szexuális aktus. A tavaly egyébként. Is volt, emlékeztek. De ezt most komolyan mondom, tehát ez kicsit erről szól. Főleg mondjuk ezek, ez, hogy így végződik, azért az nagyon-nagyon szomorú. Főleg egy egyetemi golyatábor, ott azért történnek dolgok. De oda már tényleg nem tudsz tanárt állítani mindenhova. Nem. Sőt, a gyerekednek se tudod azt, hogy nem mész. Hát 18 éves sem, azért azt mondja, hogy de. Nehéz. Azért azt már ritkábban tudod mondani. Mert egyébként leszel, ha nem mész el. Tehát utána meg bemész a suliba, az egyetemre, és azt mondják, na itt van ez a csaj, aki nem jött el a gólyatáborba, hogy a fiú nem engedtek el a nyújék. Tehát azért, akkor meg azért vagy ugyanakkor ciki. Meg egy marha jó dologról van szó. Mert őszintén szóval azért sok gyerek számára mondjuk egy ilyen iskolaváltás, főleg amikor itt általánosban középiskolában egyetemre vagy főiskolára, az már talán nem annyira. De ezek a golyatáborok arra is jók, tényleg, hogy összeismerkedsz a lendő iskolatársaiddal, összeismerkedsz a tanárokkal, van egy-két jó buli, azok hozzák össze egyébként leginkább a gyerekeket. És több hallgató is írja egyébként, hogy ez egy egyetemi golyatábor, és igazuk van, ott nincsenek pedagógusok, és tényleg nincsenek, azt már a felsősök szervezik, tehát a sokadéves egyetemisták, meg az erre szakosodott ilyen golyatábor szervező kis vállalkozó. Golyatábori utazási iroda. Úgy van, a kis gólyák utaztatásáért választ. Ön is az erőszakmentes. De senki nem mond semmit egyébként. Tehát még nem tudni, hogy mi volt. Aha. Csak mindenki feltételez valamit, meg írnak, de hogy azt hiszem, hogy talán ma van tájékoztatás. Aha. De végén ma golyatáborban én vigyél át pingponglabdával, vagy lehet, hogy én maradtam aztán a szobába, és kimaradtam a... Igen. A nagyobb részéről. Milyen feladatokra emlékszem, hogy vigyél át pingpongütővel, ha 8 pingponglabdát időre A-ból B-be, szlalomozzál, meg ilyen hülyeségek voltak. Pingponglabdát a nyaktól lefelé vezesd át a ruháján, meg mit tudom én, meg hogy hívják, gyufás katujákat szorítsatok össze a homlokotokkal, és ne essen le. Jó, ilyen gumicukrot adjál, egyél, vegyél át a szájából, meg tedd át, meg ilyenek voltak, de én mondom, hogy valami gimnázium elsőbe keveredtem én ilyen golyatáborba. A gimnáziumokban nem csinálnak nagyon golyatábor, de az enyém akkor az valami fura szervezés volt. Valami alternatív. Sokan voltak, vagy csak te? Nem, azt kell, hogy magammal játszottam, és az volt, hogy Bali, te vegyél egy pingponglabdát a fejed és a fal közé, és gurulj végig a szobán. És mindezt, és egy stopperórával a kezembe próbáltam lemérni. Igen, és holnap után visszajövünk. Akkor, igen, ha megcsináltam, akkor nagyon örültem. Volt. És a végén volt eredményhirdetés, illetve a bemelegítés, egyedül voltam 10 perc fogócska. És volt benne egyébként egy nagyon unalmas, több napig tartó számháború is. Rohadtul nem akart senki leolvasni, rohadtul nem akart senki megtalálni, de nagyon szerettem. Mert tudtam, hogy annyira jól elbújtam. Viszont megerőszakolt a jobb kezed. Többször is. Többször is egy nap. Szóval, hogy azért ez tényleg nagyon kemény. De egyetemen én például már nem voltam gólyatáborban. Már nem engedtek be. Nem hívtak, valószínű. Hát ott érezték, hogy nem hogy biztos. Lenne. Hát féltették a saját testépségüket nyilván. Igen. Tehát itt erről lehetett szó. De akkor ezek azért egy kicsit így idősebbek már. Tehát, hogy ezek a gólyák már évek óta kelepelnek. Már akik most voltak? Hát igen, szerintem. Kelepelgetnek. Igen.
Hát emlékeztek, tavaly előtt volt az, hogy listát csináltak a gólyásokról, hogy könnyen vihető. Emlékeztek? Igen, nem. Mi volt ez? Hogy szeret inni könnyen vihető. Ez volt a jel. Tehát így minden név mellé, nem túl jó nő, és makacs. Tehát, hogy ilyenek voltak odaírva. És aztán volt annyi mennygyarázkodás utána, igen, hogy így előre felmérték a terepet. De honnan tudod? Tehát oda mész te elsős egyetemiseként, és rá van írva a homlokodra, hogy két Bacardi után te elvihető vagy? Hát gondolom, tesztelték. Vagy ez hogy vált? A gólyatábor az arra, akkor a frissek mennek még, nem? Igen, de ugye akik csinálták a tábort, azok másod-harmadévesek voltak. Aha, és ők már tudták, hogy... Két Bacardi után megy. És tudták már, hogy ő könnyen megy. Voltatok ilyen táborban? Persze. Igen? Hát ez zseniális volt. Nagyon jó volt. Mit sem? Lehetett menőzni. Mondjuk én akkor voltam. A várakról, vagy mi volt? Igen. Képeket mutogatatok egymásnak, és aki először bekiabált, hogy melyik vár, vagy mi volt? Mikor voltál? A középiskola alatt voltam, de akkor mi már nem diákként, tehát nem gólyaként voltunk ott, hanem ilyen idősebb hallgatóként, vagy tanulóként. Aha. Mert volt, hogy csináltunk iskolaviságot, meg iskolarádiót, és akkor lementünk, és akkor így oktattuk, hát nem oktattuk őket, hanem így próbáltuk meg neki kedvet csinálni az iskolához. Uh-huh. És akkor így lementünk, és úgy gondoltuk, hogy ez jó lesz. És jó is volt. De kedvük lett az iskolához, vagy ahhoz nem? Nem, elment a maradék kedvük is az élelmiszerepartól. Nem, tök jó hangulatúak voltak. De tényleg jó volt. Na jó, de hát ez 30 éve azért. Ma például olyan van, hogy italos cégek kimennek italakcióval, és kóstoltak. Igen. Tehát ez a gólyatábor, hogy ott áll egy kis pult, rajta, hogy milyen ital van, és akkor a kétcenteseket ingyen meg. És nem a Hungáriára limboznak, ahogy mi limboztunk annak idején, hanem azért limboznak, mert már tele van a blúkura szóval. Emlékszem, hogy pécsi gólyatáborra voltam egyszer meghívott vendég, amikor elkezdtem, és egy órás előadás, már médiáztam, ilyen médiaszakos pécsi milyen egyetemisták. Megtörtént az előadás, nagyon jó hangulat beszél, és kérdez feleleg, egy óra múlva, figyelj, feles porrakat dobált. Konkrétan úgy jutottam el a kocsimig, hogy átléptem néhány fekvőtesten. És mondtam, hogy szerintem ő nincs jól. Tudod, bár így a félszülői véna, ami akkor így kezdett kivontak, az, szerintem te ne így áll többet, nem biztos, hogy jól vagy. Segíts valakit, ketten fekszenek a kocsi előtt. Valaki húzza arrébb azt a két lányt, aki a kocsi mellett fekszik. Aki a kocsi mellett fekszik, telefonunkon. De hát, hogy ott elszabadult a pokol. Hát mondtam is, kérdezte a srác, aki meghívott, nem akarsz maradni, nem akarsz maradni. És a következő pillanatban őt is így elragadta a tömeg. Elragadta a tömeg, és így gondoltam, hogy te jó Isten. Nem lehet, hogy nem tudták feldolgozni az élményt, hogy vele találkozni, és mindig elkezdett inni. Nem, valószínűleg annyira unalmas volt az egy óra, hogy alig vártam, hogy végre vége lett, és időt utána hadd rúgjanak be. De hogy ott nagyon komoly dolgok történnek. De és az még csak ilyen este 8 óra volt, uh-huh, és olyan masszív ivászat indult. De náluk ez még az előző napnak a vége volt. Nem lehet, hogy az előző napnak a vége volt még? Ez ilyen 2000-2002, de hova siettem? Érezted, hogy baj lesz, ha maradsz. Hova rohantam? Nagy baj lesz ebből. Ha még maradok, nagy baj lesz ebből. Akkor nagyon nagy baj lesz, igen. Sikondai gólyatáborról mi jut az eszébe, Sebestyén kolléga? Sikondai gólyatábor. Na, én ott voltam. Alexel? Ott voltam, minden az Alexel, tudunk. Igen. Igen. Egyébként tényleg. Írják, hallgatok? Aha, igen. Ez volt. Aha. Na. Azt hiszem, az Alex maradt. Jaj, hát ezen miért nem csodál? Nagy Sándor, ugye az akkori vívás műsorvezető. És tudom, igen, ő nagyon győzködött, hogy maradjunk. Uh-huh. Nem tudom, valóva rohantam. Ő maradt. Tízbe szóval elragadta. Elkározunk. Szóval, hogy ott valóban szörnyű dolgok vannak, igen. Hát mert sajnálja elfogadott nyilván mindent. Mindenkiféle kedvességet. Igen. Na, itt van velünk egy hallgatónk. Volt. NZ-Pelix. Igen. Kapcsford. Kapcsold újra. Na, megpróbáljuk újra. Aki azt mondja, hogy tud mesélni, hogy mi történik egy ilyen gólyatáboron, hát azért nagyjából mi is tudjuk egyébként. De és hát többé-kevésbé azért ezért is mennek el a fiatalok. Hát hogyne, nyilván ez erről szól. Hát kivéve Balázs, aki 8-kor lelépett, mert látta, hogy az egyre kevesebb a lányokon. 10 órakor nekem már ágyba kellett lennem. Fúj, mesztelen nők! Itt öltöztessétek fel, még megfázik. Igen, vizes pólóvers, egy kicsi meg ne fázi, jaj. Anyád, hol van? Adjatok rá pulóvert. Itt vanunk Laci, hello Laci, jó reggelt. Sziasztok. Hello, te friss gólyatáborosként vagy túl egy-két gólyatagon? Nem, én már kinőttem belőle, de úgy képzeljétek el, hogy ugye mi ilyen 40 év fölötti emberek, ugye megszálltunk Békésbe, a dánfoki ilyen
ilyen szálló, ilyen faházak vannak, tudjátok, meg sátorozni, meg mit tudom én. Ugye kifogtuk a fiúkkal egy olyan helyet, hogy pont akkor volt a gólya tábor a Szegedi Egyetemnek a tanulóival, és eszméletlen. Tehát én lehet, hogy kinőttem ebből a dologból, de amit azok leműveltek, tehát a lányok, ami fogyasztást tudtak italból fogyasztani, tehát láttuk, hogy mindegyik a pálinkás üveggel szaladgáltott össze-vissza, meg tehát bulisztak hajnal hatig, jó, oké, lehet, hogy már nekünk az túlzás, de az a bulizás, tehát az, hogy hajnalban azt figyeltük, hogy ugye mentek hárman, ugye ment egy lány totál beállva, és akkor előtte egy laborral ment a másik, és akkor itt tartott, és így mentek a WC felé. Hát vigyázott rá, hogy nehogy összehányja az utat. Neked a gondoskodás, mert a gomba pörköltől rosszul lett. Komolyan gondoskodás, igen, neked igen, a smafú. Oda a kőre. Hát nagyon vitte a labort, és ment, persze. Nagyon. Tehát gondolkodtunk, hogy videóra felveszik, vagy valami, csak ugye egyiknél se volt most videó, tehát eszméletlen. Tehát ilyet, én nem is gondoltam ilyen 18 éves lányok, hogy ennyire tudják ezt. Figyelj, ne legyünk naivak, azért az egyetem az nagyjából erről szól. Szóval ott még utoljára azért meg kell húzni. Tehát, hogy több bulira emlékszem az egyetemről, mint a hány előadással konkrétan. Tehát, hogy mindenhol, nem csak tehát, egyetem, azért ez mindenhol így van. Persze, igen, igen, ez erről szól. És nem mentetek át hajnali egykor, nem támad kedvetek? Figyelj, mi az az igazság, tudod, hogy ilyen építőipari emberek vagyunk, ugye egész nap dolgoztunk, ugye 10-12 óra hosszát, uh-huh. És ugye pihenni akartunk volna, ugye, de nem sikerült, mert ugye, tehát úgy képzeljétek el, már senki nem táncolt, de a DJ-s gyerek, aki odafagyott szerintem ahhoz a vigyulához. A diszkópultra gondolsz? Igen. És képzeljétek el, még hajnal 5 órakor még nyomatta, de senki nem volt ott. De ő neki tetszett, vagy jó. Beszorult a CD. Aha, igen, vagy időre fizettek. Lehet, tehát eszméletlen. Tehát mi ott voltunk szegények a sátorban, meg mindenhol. Mondom, egy picikét fiúk, aludjunk még, mert ugye hajnal 7-kor ugye meló kezdődik. Egy percet nem tudtál aludni, addig a 3-4 napig, amíg ők ott voltak, pont kifogtuk. Tehát egy dekát nem lehetett aludni, mert mondtam nekik, hogy nem lehet azt a potmétert, már úgy tudod, ilyen hajna 3 órakor, amikor már senki nem táncol. Jó, ilyen papásra nyomtátok, jó, figyelj, nem kell ilyen papásra nyomni. 40 évesen már tudod papás az ember. Persze, tudom, hát a kassza is elmondta múltkor, hogy bulisztak a szomszédba, az átszólt, meghívta a rendőrt, hogy mit csinálják. Azért mondtam, csak egy pop mondom, 3 egysége, ha leértek elnék. Jó van, köszi, hogy elmondta, ciao. Oké, sziasztok. Hello. Az erőszaknál az még megdöbbentőbb, írja valaki, hogy a Facebookon a kommentelők nagy része úgy gondolja, hogy vagy nem igazi az erőszak, vagy viccesen helyesli azt, ez is megérne egy beszélgetést. Tehát ugye tényleg nincs még egyébként hivatalos közlemény egyébként, hogy mi történt, de ma már azt hiszem, hogy kiadnak majd egyet, tehát ma fogjuk igen, ezt megtudni. Igen, tehát most feldobott valamit a sajtó, hát majd meglátjuk, hogy ebből mi igaz, meg mi nem igaz. Meg aztán lehet, hogy itt azért vagy bőszintén az is elő szokott fordulni, hogy az egyik úgy gondolja, hogy az erőszak volt, a másik meg azt gondolja, hogy nem az volt. Vagy később alakul így már a történet. Adott esetben józanul. Tehát, hogy itt sokféle szempont van, majd meglátjuk. És ott vagy te szülőként, és majd jön a virág, és azt mondja, hogy menj gólyatáborba. Nem megy. De megy. De nem megy. Nem tudod nem elengedni. Nézd csak meg, nem megy. Megy. Nem, meg tudod megcsinálni. Mondani, otthon mindent megcsinálunk, amit ott is csinálna. Majd ruhaszállító kötére fölcsipeszeljük azokat a lekváros kenyereket, meg ilyeneket, meg zsákban futunk, meg ilyen. Na de tényleg, hogy engeded el? Nem? Nagyon nehéz. Valószínűleg lesz. Nagyon be fog rugódni. Körülbelül az alkoholmérgezés határára kerül. Nyilván nem mindenki tisztelte kivételnek, de hogy itt azért nem csak arról van szó, hogy otthonról hoz egy neveltetés, stb. Egyrészt viszi a csordaszellem, kettő iszik mindenki, nyilván ő is bulizni akar, kettő nem akar lemaradni, tehát hogy ez nagyon nem tudsz ezzel majd szülőként mit csinálni. Nem? Hát nem lehet visszakozni. Rettegve várom a második tini diszkót az életében. Mert már egyen volt. Tini diszkon? És mi volt a vége? De ott álltál a sarokban? Hú, tessék? Ott álltál a sarokban? Nem, de nagyon-nagyon féltem. Nagyon féltem tőle, hogy mi lesz. Lenyomlak egy Lady Gaga számot, mondom, ott elszabadul a pokol. És mi beadtad 8-ra? És... Persze, és akkor mentünk érte. És 10-ig, vagy meddig volt? Nem. Azt hiszem, hogy már ilyen 9 óra körül. 9-kor te bementél, fölkapcsoltatod a lámpát. Mi ez a vircsaft? Mindenki menjen haza. Mi ez a zene? Ez nektek zene? Ha ez zene? Majd mutas. Majd csak mutatom nektek, gyerekek.
azon gondolkozom, hogy kinek a rosszabb ez? Tényleg, tehát lányos szülőként engedném el nehezebben a gyerekemet gólyatáborba, vagy fiú szülőként, de szerintem ilyenkor azért kicsit mindig a levegőbe csapok, hogy fiú a gyermek, nem? Lányos szülőként sokkal nehezebb, ez tény és való. És lányos fiúként? Tehát, hogyha lányos egy kicsit a fiú. Igen. Van még egy hallgatónk, itt van a vonalban, aki ebbe az iskolába járt. Gabi, hello! Sziasztok! Hello! Igen, ebből a súlyba jártam még. Hát, majdnem 10 éve most már. Ahol most az ügy van? Igen. Hát legalábbis, amit olvastam, hogy valószínűsítik. Ez melyik súly pontosan? Hát ez az ELTE TOF tanító és óvóképző. Ami egyébként egy nagyon jó súly, szóval én nagyon szerettem, és én voltam is a gólyatáborukban. És igazából marha jó a gólyatáboros emlékem, minden nagyon... Igazából ittunk, de nem vészesen sokat. Nagyon jól éreztük magunkat, tök jó programok voltak, de viszont amit tudni kell erről a suliról, és ami valószínűleg az ügynek a kiinduló pontja is, hogy azért itt a fiúk-lányok aránya az nagyon durván a lányok felé húz el, szóval azért itt egy fiúnak nagyon jó dolga van. Hát akkor miért van szükség az erőszakra? Hát igen, ez mondjuk jó kérdés, szóval igazából itt körülbelül szerintem 10 lány jut egy fiúra, úgyhogy azt tudni kell, hogy megdöbbentően sok lány jár oda. Felnőtt képzés van itt? Esti szak van? Hát ezt tudom megmondani, mert én már lediplomáztam ott, de az biztos, hogy amelyik fiú jól csinálta ott a dolgát, és... Azt megbecsültétek. Hát meg. Igen. Tehát igazából én tudok olyan fiúról, aki gyakorlatilag csak azért járt oda, hát nem is 4 évig, ahogy a képzési idő szólt, hanem szerintem körülbelül a duplájáig, aki szinte csak azért jött, hogy ő trófeákat fedjen össze. Hogy csajozzon. Na de hát pont, hát egy ilyen helyen az ember nem gondolná egyébként, hát nem? Hogy két ilyen óvó bácsi képző srácot, akkor neki esik. Hát igen. Leendő a hónéninek. Engem is megdöbbent. Mondjuk azért voltak olyan feladatok, amik igen, csak erre a pikantériára építettek, például mit tudom én, mondjuk a fiúnak a slicéből banánt eszegetni, meg hasonlók. Szóval ez a ti feladatotok volt? Vagy? Hát volt ilyen, igen. Meg mit tudom én, minél több puszit nyomni a fiúnak, a szegény kiválasztott fiúnak a testére, és akkor ezt pontozzuk. Aj, vagy... szegény. Hát igen. Ez is egy erkölcsi fertő egyébként. Hát most már tudom, igen. Miért mentem haza 8 órakor. A sikondai gólyatáborból. Nem bírtam ezt nézni. Hát igen, durva szitu volt, de egyébként abban meg abszolút egyetértek, szóval azért itt nem gyerekekről van szó. Legkevésbé sem. Fiatal felnőttek, 18, sőt, hát igazából 18 pluszos, mert ugye azért valaki nem rögtön megy főiskolára, szóval azért itt felnőtt emberek voltak, vannak. Meg ezek a tanítóképző srácok, ezek hát nyilván nem oldalra fésült hagy szemüvek is, hogy hívják, hát álvalányhajba üzgyalát, tarisznya. Hát igen, nagyon kis szendeszű típusúak voltak mindig, igen. Hát most azért elmész egy ilyenre ott tényleg, vagy hülye vagy csajozni akarsz, nem? Hát de, én is azt gondolom, hogy vagy nagyon elhivatottnak kell lenni a szakmára, vagy... Óvóképző karra bejelentkezel pasiként, vagy hülye, vagy nem? Nem, én tanító akartam volna lenni, én azért jelentkeztem. Tisztelt a kivételnél, ott azért nagyon erős az a dolog, hogy csajozni akarsz, tehát nagyon ez máshol nem szólhat egyébként. De az jó, egy ilyen helyen könnyű heterónak maradni. Igen. Hát igen. Hány fiú volt az évfolyam társad körülbelül? Hát mi volt az arány? Mondjuk én a szerencsésebbek közé tartoztam, mert én egy itt különböző műveltségterületekre van osztva a dolog, és én egy olyanba jártam, ami abszolút fiú szak, vagy hogy mondjam, műveltségterület, úgyhogy nekem 4 csoporttársam volt, aki fiú volt, és valami 10-valahány lány, de általában egy-egy fiú volt egy-egy csoportban. Úristen, a szerencse fiai. Azért ott, hát igen. Oda bekerülni, mi? Azért ott egy osztálykirándulás, adják a kilincset egymásra. Hát, fekszel egy szívaron a szádban. Következő! Egy korcsolgatsz, egy nagyon jó kis Jack Daniels, egy szívar a szádban, és jön, a lányok adják a kilincset. Azért. Egy osztálykirándulás a terüsten. És néha bekopogtat a tanár, hogy besegíthetek. Szükséged van valamire. És azóta te elvégezted ezt egyébként? Igen, persze. Na és mi lettél? Hát teljesen más pénzügyi területen helyezkedtem el, most pedig gyerekkel vagyok itthon. Ja, akkor te is azért mentél erre a szakra, mert sok a csaj. Persze, hogy ne. Azért van most gyerekem. Igen. Jól van. Köszi, hogy csörögtél. Vigyázz magadra. Ciao. Oké, sziasztok. Hello. Egyre szövevényesebb ez az ügy.
tudom, mint gondolkozol, engedd el, ez a hajó neked elment. Ez meg nem most. Tudom, mint gondolkozol, tudom, mi jár a félbe, engedd el. Már nem tudsz beiratkozni. Csak van, de nem. Hát... 40 fölött már nem megy. Nem lehet. Nem. Miért nem? Hát az élettapasztalatot miért nem most adhatnád át óvóképzőként, vagy óvóbácsi képzőként? Azt úgy átadnál gólyatáborban a Jani. Nem kell utána kisgyerekekkel foglalkozni. Egy gólyabál után eljöhetsz, vagy egy gólyatábor után mondhatod, hogy nem, ez neked túl szörnyű, nem akarsz te ide járni. Ilyen felügyelőnek, vagy kísérőnek, vagy... De úgyse, az meg... Abból. Á, mindegy, hagyjuk. Ez a... Na, mindegy. Mondom, ez a hajó, ez én meg élelmiszeripariba mentem. Hármas ugrásra lehet jelentkezni. Jó, ezt játsszuk a játék vagy a hírek után. Úgyhogy lehet jelentkezni SMS-ben, mi pedig jövünk a hírek után. 3:49 lesz pontosan egy perc múlva. Rengeteg SMS jött a golyatábor témához kapcsolódva, hogy kinek mit kellett csinálni, illetve mekkora baj, hogy ilyeneket kell csinálni, egyáltalán baj-e, meg kell ezt akadályozni, vagy nem. Érdekes hozzászólások vannak. Ugye az esetről beszélgettünk, hogy állítólagosan ugye a rendőrség és az ELTÉS ma ad ki közleményt arról, hogy mi történt valójában. Megerőszakoltak egy lányt egy gólyatáborban, ráadásul ugye egy olyan egyetem gólyatáborában, amire az ember nem is gondolná. Tehát, hogy ovó, nő, képző. Ugye egy többen írják, hogy lehet, hogy valaki kintről ment be, tehát nem biztos, hogy az a 2-3 ovó bácsi volt, aki egyébként ott tartózkodott a gólyatábor alatt. Egyelőre ezt nem tudjuk. Én férfiként idegen nyelvi titkárnő képzősuliba jártam, kb. 120 lány között egyedül én voltam a fiú, írja Satyi. Jó, hát Satyi, ha megírod, hogy ez miért volt jó, az érdekesebb, mert ez így most csak egy konkrét szám. Ezzel nem nagyon tudunk mit csinálni. A mi osztályunkban 25 lány, 2 fiú volt, gólyaként azt kellett csinálnunk, hogy mesztelenül egy emlékműnél énekelni az Eddától a kört. Fogdán voltunk 20 órát kényszer zubbonyban. Aztán... amikor a szervező hív, hogy a fiam alkalmatlan arra, hogy elhagyja a szállást, mert olyan szinten be van állva, 300 kilométer van köztünk, az is kemény, ezt Iza küldte nekünk. Szintén egy gólyatáboros SMS. Gólyatábor zacskos tej felkötve a srác derekára, benne szívószál, az átvezetve, kívül egy virslin, majd a lánynak az instrukció, lehet szívni, térdelj le. Mire hasonlít? Erre a lány, én googolva szoktam. Ezt Geri, Geri küldte nekünk. Azért mondom, az egész gólyatábor egy hatalmas, egy szexuális aktus egyébként. Itt valaki kérdezi egyébként, hogy és ők fogják majd nevelni a gyerekeinket, azért tényleg ne legyünk álságosak, ők ugyanolyan fiatalok, mint bármilyen más fiatal. Tehát ugyanúgy érik az életüket, ugyanúgy szeretnének bulizni, jól érezni magukat, ugyanúgy csajoznak, pasiznak. Tehát, hogy szerintem ilyen alapon, vagy ilyen szempontból nincsen különbség. Fiatal és fiatal között, meg az alapján sem lehet különbséget tenni köztük, hogy most milyen pályát választanak maguknak. A lényeg az, hogy az iskolában ne így. Igen. Legalább az órák alatt ne. Igen. Legalább az iskolában ne. Szünetben oké, de órák alatt ne. Annó azt hittem, hogy milyen király ez a tábor, sorversenyek, minden, aztán rájöttem, hogy csak az itatásról szól. 1000 liter bor 4 napra 200 embernek, plusz tömény. Bántam volna, ha kiagyom, jó is volt, de az az ivás az nem volt szimpatikus. Valaki már a regisztrálásnál hullarészeg volt. Egy ismerősöm mesélte, hogy velük már a vonaton VBK-t itattak 20 literes kannából, de ez nem a vörösboros kóla volt, hanem ez a vodka bomba kataflán nevezetű kis koktélocska. Úristen. Az mondjuk nagyon durva. Igen. Miért van az, hogyha erőszak történik, mindig azt kérdőjelezik meg, hogy oké, hogy erőszak történt, de a lány hogy viselkedett? Nem lehetne abból kiindulni, hogy bántottak egy lányt? Kérdezi Niki. Itt most szerintem egyébként nem volt megkérdőjelezve. Itt most egyértelműen leírták. Mit akarsz mondani? Az, hogy még nem tudjuk. Tehát, hogy nem tudunk igazából sokat a sztoriról, nem tudunk eleget ahhoz. Csak ha ez a szó szerepel benne, hogy megerőszakolták, akkor hogy érte nyilván a fiú. Nem? Igen. Tehát, hogy... Hát halál volt, és nem az óvóbácsit kaptam. Hogy a lány igen, a múltban is volt azért egy-két olyan eset, hogy ezt verték, meg azt verték, meg ezt erőszakolták, meg azt erőszakolták, meg aztán mégse úgy volt. Fiúk, az a baj, hogy ez már gimnáziumi gólyatáborokban is megy. Keresztlányom 14 évesen most gólyatáborozott, feladatként striptizálni kellett. Véleményes. Hogy belefér-e egy gólyatáborba, vagy sem. Ezt nem ellenőrzi senki? Nincs, nem, nyilván hülye kérdés. A gimiben még van tanár, szerintem. Tehát gimnáziumi gólyatáborban van tanár. Igen. Aki nem éjjel erőszakot követel, beraknám 5 évre tényleges életfogytigosok közé, na így kell Jancsiból Juliskát csinálni. Írja Robi nekünk Marcaliból. Néhány éve szegedi doktor jelölte gólyatábor, feladat sör, hagyma és tejszíhab elfogyasztása, mindenki okádott utána, plusz pontért a saját hányás megevése. Moho Sapiens jelentkezik, ha más hányását megeszem, hány plusz pontot kapok? Hát megette. Nem áll, nem áll. Jézus Mária. Igen.
Igen, amit te mondtál, Feri Balázs, ne értetlen, hogy 2000-ben voltál-e vendég Alexel Sikondán. Tudod te, mi a pálya? Tudod te, mi van? Beültem az autóba, és hazamentem. Aha, még lapszálta előtt. Lemostad a rókát a szélvédőre. A kerülőutakon nehogy kövessenek és visszavigy. Igen. Szóval érdekes dolgokat csináltatnak azért golyatáborban. Illetve hát nem is csináltatnak, tulajdonképpen csinálnak egymással. Mi van, ha részegen megtörtént, reggel megbánta, és ezt találta ki a kislány? Nálunk is volt ilyen, Kossuth Lajos Tudományegyetem. Hát igen, ezért nehéz ezt ugye kivizsgálni, meg egyáltalán igazságot szolgáltatni. Van, amikor nyilván egyértelmű az erőszak, de hát van, amikor ugye a lány reggel már egy picit máshogy gondolja. Én most nem feltételezném, hogy ez történt, de hát keveset tudunk tényleg. Tudjuk, de ezt a túlzás vagy bulizást, ezt bele kell kalkulálni a szinte minden szülőnek, amikor főleg egy ilyen főiskolás vagy egyetemista golyatáborba. Hogy tudod ezt szülőként belekalkulálni? Tehát mire gondolsz a belekalkulásnál? Tehát hogy mondasz, fölkészíted a gyereket? Szerintem ez. Ez a része, ezt mindenképpen meg kell lépned. Azt nem tudom, hogy jó-e, hogyha a gyereket tényleg a széltől is óvod, véded. Tehát, hogy ez egy jó szempont, vagy jó álláspont. Szerintem, hogy ha eleget dumálgatok a gyerekkel, meg kicsit közhelyesen hangzik, de tényleg megvan ez a fajta nyitottság egymás irányába, akkor el tudod neki mondani, hogy tudod, mi lesz a következmény annak, hogyha nem figyeltek oda, hogyha nem vigyáztak, hogyha belemész olyan szituációkba, amikbe nem kellene. De hát tudod, ez a ne cigizzél, mert rákot kapsz. Az a baj, Jani, hogy szerintem 18 évesen a gyerek ezzel már körberöhög. Tehát 18 évesen a gyereknek ezt a jó apa hagyjál meg. Jó apa, tudom, oké apa, jó, köszi, puszi, nem, csak a hátam meg. Igen, tehát, hogy te 18 évesen úgy engeded el, kikísérd az állam, vigyázz, ha sokat iszol, lehet, hogy megerőszakolnak, aztán csinyán a fiúkkal majd, tehát nem 18 éves lány, mert ezért körberöhög. Tehát 18 évesen éppen szerelmes, van egy pasia, vagy azért megy, hogy pasizon, és azt mondja, jó apa, jó puszi, na jó puszi. Tehát hogy szerintem ez már nem mondod, hogy legfeljebb azt mondod, elmondasz neki egy példabeszédet? Hogy legalább jó, oké, csináljátok, de legalább védekezzetek, tehát hogy ez jobb. Hát valamivel szerintem igen. Amit te mit mondasz, tessék? Tehát neked is lányod van. Nagyon nagy kérdés. Még nem tudom. Szerintem az biztos, hogy jó, ha már az elejétől kezdve ezt próbálod fölépíteni, ezt a bizalmi kapcsolatot, és akkor legalább elmondja, ami történt, és utólag tudsz róla beszélgetni. De hát itt, ha erőszakolás történt, de arra meg nem tudsz felkészülni. Tehát mit mondod? Arra nyilván nem. Azt persze. Mondod neki, hogy ne így áll, és ne menjél el idegen fiúval a bokor mögé. Hát ez egy 18 éves lánynak. Csináld inkább a szobában, ahol nem fázik meg a besléd. Fater, hozom a fröccsödet. Megint lyukas az okrét, itt meg a fröccsöd, aztán ez én majd jövök. Igen. Na, tessék, golyatábor, elengeded a lányodat, jó? Mondom, ilyen fiúk közé, tessék. Igen. Köszönjük. Ő melyik egyetemre jár? Vagy ha melyik főiskolára? Hát milyen leütök valaki? Hát azt viszont nem mondom meg. Na, most engeded el. Mondjuk a hangja alapján ő a sértett népművelő. Igen. Aki most nagyon pipa, mert hogy az a csaj, akit kiszúrt magának valamelyik haverjával. Én őt imádom. Össze. Ő imádom. Szarul. Na, hogy? Szinte. Na, hogy? Szarul. Na, most kinek nyilatkozza? Hát, na, ahhoz meg mi közöd? Mi közöd van, szarul vagy? És ilyen egyengeti majd ott a lányotok útját egy gólyatáborban, érted? Milyen mondja, hogy gyere, ígyunk valamit. Gyere, ígyunk még egyet. Tudom, apád megtiltotta, hallottam a rádióban, ne törődj vele. Tök ciki. Tudod, ő is iszik. Miért húzhatta fel így? Mi ennyire? Már hogy 35 éves az emberben ennyi harag van, az oké. De egy gólyatáboros, szinte gondtalan, egyetemet kezdő fiatalban, mi lehet az a nagyon nagy harag? Hát ha az, és nem az a riportnak a vége, hogy köszönöm, tanár úr. Köszönöm, tanár úr, megértem, hogy dühös. Tehát ő mind tudta ennyire felhúzni magát, érted? Csak csaj lehet a dologban. Valószínű. Kikosarazták? Így van. Vagy többször kosarazták ki, mint a többieket. Igen. Valamelyik hamerjával elballagott a szíve szerelme. Nincs ott, hogy melyik iskolába jár ez a gyerek. Olyan kíváncsi vagyok. Ezen az anyagon nincs ott? Nincs, csak hogy érzed magad a golyatáborban? Ja. Igen. Egyébként ez egy érdekes dolog azért, hogy ilyenkor hogy állapítják meg, hogy valójában mi történt, ha mondjuk egy fiú, egy lány van a szobában, és a lány részeg. A fiú azt mondja, hogy a lány engedte. A lány már engedte, de másnap azt mondja, hogy nem engedte.
Szóval hogy állapítják ezt meg? Hát itt van egy fizikai része a dolognak, abból nyilvánvalóan. Külső élelminyomok kellenek, hogy legyenek. Hát, hogy orvosi vizsgálat, igen. És na, de külső élelminyomok egy részeglánynál nincsenek, hiszen az, aki részeg, az nem tud védekezni. Na jó, de akkor nem erőszak volt, hanem egy közös megegyezés. Na de várjatok, ja, nem annyira az, de azért, mert részeg, attól az még erőszak. Tehát becsináztatják, igen. Tehát azért, mert hogy valaki részeg és nem ellenkezik, attól azért az még nem erőszak. Tudni, akkor mi van? Hát akkor szerintem bizonyíték hiányában ez a dolog, ez nem áll meg. Ugye, mert ha ő sikítozik, rukapál, karmol, akkor a köröm alatt megnézik, hogy van külsérelmi nyomok, aha, vizsgálatoknál, tehát azért egy számos olyan dolog van. Szerintem, hogyha egy bizonyos idő intervallumon belül történik ez a dolog, és mondjuk adott esetben csak a lánynak a vérében találnak alkoholt, a srácnak pedig nem, tehát az egyikük ivott, a másik pedig nem, akkor nyilván már életünk a gyanúperrel, hogy ott erőszak történt, mert hogy a lány valószínűleg annyit hívott, hogy nem tudott védekezni, vagy nem tudott ellene semmit tenni. A srác meg józan volt, hogyha addig le nem szívódott fel az alkoholon. Aha. Mi azért ez is érdekes, hogy sokszor azt mondják, hogy részek, tudod, és akkor már, hogy akkor már biztos, akkor már jó, akkor már tehet róla, meg akkor már ő is benne volt, meg akkor már ivott, meg részek volt. Tehát van egy ilyen prekoncepció, de attól, mert egy lány részeg, az még azért nem ugyanazt jelenti, hogy mondjuk ő ezt a dolgot akarta, vagy hagyta, vagy mondjuk benne volt. De biztos, nem? Hogy nem, csak akkor felmerül annak a gyanúja, hogy nem volt nem volt beszámítható állapotban, akkor az erőszak, vagy ő ott túl sokat ivott, akkor hát, azt mondják erre? De akkor azt mondják, hogy ő felelőtlenül viselkedett egy gólyatáborban, ne rúgjál be. Hát ez az érdekes, hát, benne, nem hogy akkor egyből igen. Ha? Hát ennek tudja, nem örülök fel, amit mondtam, mert nekem a leghizelő dolgokat részeglányok mondták. Nagyon jó voltál, Gábor. Isteni volt veled, Gábor. Hát, nagyon jó voltál. Jó, cuki vagy ez. Cuki vagy, nem, jó. Cuki vagy, Gábor, nagyon jó volt veled, Gábor. Na jó, van, hármas ugrás, játsszunk már is valakivel. Hármas ugrás a Morning Show-ban. Felkészültél? Akkor fuss neki. Halló, jó reggel. Sziasztok, sziasztok, Gábor vagyok. Lehakítod a rádiót, Gábor, egy picit, köszönjük. Persze. Kösz. Megvan. Na, jó. Mit csinálsz? Főzünk konyhán, szakács vagyok. Na, tényleg? Étterem? Hát ilyen üzemi. Üzemi konyha. Aha. Jó, de nagy a sürgésforgása, hogy hallom, igen, sokan vagytok. Hát vagyunk egy jó páran. Igen, tehát van segítséged? Van. Tudják, hogy játszol? Szóltál nekik? Igen, itt vannak. Ott vannak. Jó, milyenek a kérdések, Jani? Tök könnyűek. Tényleg? Szerintem kifejezetten. Ilyen suli kezdés, rossz idő, hétvége után. Kedves csinálok, a héthez, a tanuláshoz, a munkához típusú kérdés. Igen? Na. Az jó. Mehetünk? Mehetünk, persze. Így szól az első kérdés dedikált nyakbalkasztóért. Milyen nemzetiségű író, regényhőse Vinnetou? Vinnetou milyen nemzetiségű író? Tehát maga az író, milyen nemzetiségű író, regényhőse Vinnetou? Tehát nem a Vinnetou nemzetiségű. Igen, Vinnetou India. India. Írója milyen nemzetiségű? Apacs. Némes. Jó. Bizony. Úgy mondtál, régen mindig az ott, hogy Máj Károly regénye, emlékszel? Máj Károly. Ahogy a régi rádiókabar is dumaszolt, a mindig friss Máj Károly. Igen. Erre nem emlékeztem. Mehetünk tovább? Mehetünk. Figyelj, aki bemondta azt a lányt, azt tartsd magad mellett, mert okos. Jó? Jó, oké. Okay. Tartsd meg, ne erezd el, ragaszkodj hozzá. Igen, ne menjen el rántást csinálni, ne emelgesse ott a fedőket, maradjon melletted, ő okos. Jó, oké. Okay. Ibolya Skynet. Így szól a második kérdés. Hazánk melyik megyeszékhelyén folyik át a Szimba patak? Szimba patak melyik megyeszékhelyen folyik át? Nem Szimba. Mondjuk bárki jelentkezhetett volna a játékban. Ő volt a legbátrabb. Nem is hallottunk még róla. Az okos lány se? Ő se. Benne bízom pedig. Jó, erezd el. Ki van még ott? Valaki hallott róla? Senki. Honnan hívtok bennünket? Baranya. Aha. Talán ez az oka. Na jó, van. Miskolc lett volna. Miskolc. Igen. Hát, nincsen bumsel, mert hogy az a harmadik kérdés után van, úgyhogy... Ajjaj.
Fájó búcsú ez. Jó, azért köszönöm szépen. Köszi a játékot, Gábor. Köszi szépen, sziasztok. Ciao, hello, hello. Ez volt a hármas ugrás a Morning Show-ban. Készülj a következő megmérettetésre. Ott még valaki erősen alkudozott, hallottál? Igen. Legalább egy bögrét, vagy valami, ha legyen már valami. A Ibolya volt, aki egyet legalább tudott. Igen, Gábor nem sokat tett hozzá ez a játék, azon kívül, hogy ő tárcsázott. Te tolmácsolt, magyarról magyarra. Igen. 2 perc van pontosan, 9 óra. Jönnek a hírek, mi pedig jövünk a hírek után. 9 óra múlt, 15 perce, jó reggelt kívánunk mindenkinek. Hello Feri, hello Jani. Hello. Sziasztok. Hello, drága hallgató gyerekek, itt közben muszáj helyet csinálnom, a vendégünk lesz 9 óra után. Olyan kupit csinálok mindig, és rájövök, hogy egy pakolom kell. Hihetetlen vagy. Bankkártya, telefon, banán, a zsab, gyerekek, a szemceruzán, a rúzsod. Csomó mindent el kell pakolni, igen, hogy legyen hely. Derecskes, gondolom Újfalu között, csak van egy elütés, trafi, de lehet, hogy Bújfalú, trafi. Ennyi útinfóval már leső, villámlás és égzengés kíséretében, aki teheti, kerüljön az Alföld felé. Az elég megkerülő. Edith, köszönjük szépen. M7-es végig sűrű eső, vízátfolyásokkal a 116-os kilométernél Kanizsa felé, ott már egy törött autó is van, ezt Gaba küldte nekünk. Teljes utcára 67-es úton, Kaposvár után Szigetvár irányába kamion és személyautó randizott. Valamint a Nagy Lajoson az M3-as felé az Erzsébet királynő útig áll a sor, ezt Ödi küldte nekünk. Köszönjük szépen. És van egy trafi az M3-ason Budapest felé a 110-es kilométernél, méghozzá a Molkút kijáratánál. Ezt Bújdi küldte nekünk. Na, ugye nemrégiben felkerült az internetre egy meglehetősen, hát hogy is mondjam, nyomasztó és megrázó videó szerintem, aki nem akar klikkelni ilyenkor, az is valahogy oda keveredik és megnézi. Ugye egy Szíriában elrabolt újságíró állítólagos lefejezéséről van szó, utána nyilván a nemzetközi sajtó próbálta találgatni, hogy a felvétel igazi vagy nem igazi, mint kiderült egyébként, ugye a felvétel az hát bebizonyosodott, hogy valószínű, hogy igazi. És ugye egyre többet hall az ember egy bizonyos iszlám államról, akik, hát hogy is mondjam, meglehetősen radikális módon intézik ugye ezen belviszályokat, terjednek, szaporodnak, mint a vírus, és az új ellenségkép tulajdonképpen. Ugye azt hallott, hogy iszlám állam, és ami megdöbbentő, hogy azt is hallja az ember, hogy ugye Európából mennek át, hasonlóan szélsőséges nézeteket valló európaiak, vagy pedig, akik itt nem találták meg a boldogulást, valamilyen okból kifolyólag keresik ezen erők sorait, oda mennek, beállnak, és nyugat-európaiként akár mondjuk ott harcolnak az iszlám állam oldalán. Azért ez mindenképpen érdekes. Konkrétan a kivégzést végrehajtó. Így van, egy erős pincat akcentussal beszélő ember volt. Igen. Hát itt egyébként él az ember a gyanúperrel, hogy ők tudatosan keresik ezeknek az embereknek a társaságát, tudatosan keresik a kapcsolatot velük, hogy ezáltal is azt mutassák, hogy a nyugati társadalom az bomlófélben van, az ő tagjai is szimpatizálnak azokkal az elvekkel, amikkel ők, ezek a szélsőséges iszlamisták tudnak azonosulni. Igen. Az ember ezeket olvassa, nyilván aztán próbálja ezt valahogy így helyre tenni, de van valaki, aki azért nálunk ebben sokkal járatosabb. Algói Heszna, hello Heszna, jó reggelt kívánok! Jó reggelt! Örülünk, hogy itt vagy. Az egész család megérkezett, azt nézem, nagyon helyesek vagytok. Férj, gyerek, mindenki megjött. Együtt mindenhova? Mostanában így mozgunk, igen. Hát most még ugye szoptatok, úgyhogy ilyenkor krízis helyzetek adódhatnak, úgyhogy ha kiviharzok, akkor ne haragudjatok, de a gyerek az fontosabb. De csinál, te persze, fi, addig abszolút. De nyugodtan, itt is bennünket, azt sem zavar, ha itt. Igen, mindjárt jövök. Itt se vagyok. Megkapta a kávét a férjed? Megkapta, igen. Akkor a blöff volt, amit kérdez. Életemben egy kávét nem csináltam. Hogy te ezt az újságírót, akit állítólagosan, most, hogy állítólagosan lefejezték, vagy valóban lefejezték, az már inkább valóban. Igen, ugye? Tehát igen, ott tartunk. Hogy ezt te ismerted, vagy hogy ti dolgoztatok együtt, hogy személyesen is ismerted őt? Igen, igen, mikor másodszorra tudósítottam Líbiából, akkor találkoztam vele személyesen is, 2011. augusztusában. Akkor már Tripoliba utaztunk, és hát tulajdonképpen azokban a napokban dőlt el Tripoli sorsa. Egy elég érdekes és abszurd forgatás volt, mert akkor már olyan szinten folytak a harcok a városban, hogy összesen 2 szálloda volt biztonságos a külföldi újságíróknak, és hát nem elsőként érkeztünk, ez azt jelentette, hogy tulajdonképpen dugig volt a szálloda, már be se akartak az épületbe se engedni minket, de aztán mivel kint harcok folytak, és több újságírót lelőttek ott a hotel előtt is, ezért nem vállalták ezt a kockázatot. Úgyhogy ez
azt jelentette, hogy tulajdonképpen a folyosón aludtunk a szállodában egy hétig, és hát elég ilyen bensőséges viszony alakult ott ki ott az újságírók között. Nagyon sok nemzetiségű országból jöttek, és tulajdonképpen akkor találkoztam ezzel a sráccal. Azt hiszem, hogy egy nappal azután, hogy kiszabadult a fogságból, ugyanis őt Líbiában már egyszer fogságba ejtették, és hát egy elég szörnyű börtönben töltött, azt hiszem, hogy 44 napot. És amikor hallottam ezt, akkor oda mentem hozzá, bemutatkoztam, és hát így megjegyeztem, hogy hát nem gondolnám, hogy gondolom, hogy akkor az első útja az hazafelé vezet ezek után, hogy kiszabadult, és hát mondta, hogy hát, hogy nem hiszi, szerint ő még marad, mert hogy ezek után ő nem hiszi, hogy vissza tudna menni az irodába dolgozni, amíg itt történnek az események. És egyébként azt sokan elfelejtik, hogy több amerikai újságíró szabadult ki akkor, és a magyar diplomácia nagyon fontos szerepet játszott akkor a kiszabadításukban, mert ugye az EU nagykövetek mind tulajdonképpen elmentek, és Marton Béla volt az egyedüli, aki Európai Uniót, sőt Amerikát is képviselte ott, úgyhogy szerintem ezt azért fontos megemlíteni, mert akkor nagyon sok, több ember is a Rivalda fényből, és végülis egy másik sráccal készítettünk interjút, aki szintén Kaddafi börtönéből szabadult, ahol egy ilyen egyszemélyes kis WC méretű cellába volt bezárva fél éven át, és hát az őrület határára jutott. Úgyhogy azért érdekes ez, mert az ő elbeszélése alapján nagyon részletesen elmesélte nekünk azt a fél évet. Nagyjából át tudom érezni azt is, hogy mit érezhetett Fóli is a rabsága idején, és hát Szíriában több mint 2 évet rabolt. Te megnézted ezt a videót egyébként? Én elvből nem néztem meg. Tehát én úgy gondolom, hogy azzal tényleg a propagandát szolgálja az ember, hogyha rá kattint, és minden egyes kattintással egyre inkább elérik a céljukat. Úgyhogy hát ez egy nagyon veszélyes dolog, és az IS-ben pont az az ijesztő, hogy olyan profi szinten értenek a közösségi médiához. A Twittert olyan szinten használják, hogy emberarcúvá tegyék ezt az embertelen szervezetet. Igen, hát rögtön beszélünk arról, hogy egyébként kik ők tulajdonképpen. És mik ennek a céljaik? Mik a céljaik? Ugye azt mondják, hogy ugye nyilván az Al-Qaidából kiszakadtak, vagy akik az Al-Qaidát már például puhának, vagy régi módinak tartják, egy sokkal szélsőségesebb, sokkal radikálisabb, sokkal durvább eszközöket használó szervezet, akik nincsenek még túlságosan sokan, de hihetetlen, hogy mennyire agresszívak és mennyire nyomulnak, illetve mennyire terjeszkednek. Ez így van? És mennyire profik. És mennyire ez a legijesztőbb, hogy valóban a számuk nem feltétlenül nagy, de olyan konzekvensen építik ki a bázisaikat. Tehát tulajdonképpen valóban azt mondják, hogy a kezdete az IS-nek az Al-Qaidából származik, tehát hogy az Al-Qaida korábbi tagjai alapították, és hát azóta rengeteg tagot toboroztak, pontosan a közösségi médiának is köszönhetően. Először Irakban kezdődött ez a szervezet, de Irakból akkor sikeresen kiszorították őket, és sajnos a szíriai polgárháborús helyzetben viszont olyan menedéket és bázist találtak, amit rendkívül jól tudtak alkalmazni. És akkor kezdtek megerősödni. Hozzáteszem, hogy sajnos nagyon sok anyagi támogatást kaptak külföldi forrásoktól is, öbből államoktól, stb. Tehát persze ők ezt tagadják, de hát azért az megdöbbentő, hogy milyen szinten vannak fegyvereik. És amikor sajnos Irakban a vezetés meggyengült, akkor kihasználták ezt az alkalmat, és azt, hogy ott nagyon sok szunita törzs elégedetlen volt a kormányvezetéssel, és sikerült a pártjukra állítani őket. És ez azt is jelentette egyébként, hogy a kormányerőket olyan szinten elverték, hogy sikerült megszerezniük azokat az amerikai fegyvereket, autókat, páncélozott járműveket, amiket még ugye a kormányerőknek szállított Amerika. Tehát nagyon-nagyon abszurd az, hogy látjuk a felvételeket ezekről az iszlamista fegyveresekről, és amerikai fegyverekkel eszközöket használnak. Igen, és egyébként tényleg megdöbbentő. És tulajdonképpen azért is annyira erősek, mert amikor egy-egy falvat vagy egy települést elfoglalnak. Rögtön arra mennek, hogy az összes erőforrást kontrollálják, és ők kezdik el rögtön kiosztani és a disztribúcióját ezeknek. Olajtól kezdve a vízen át az élelmiszerig. Tehát az a lakosság, amelyet egyszer úgymond elfoglaltak, vagy a hatalmuk alá vontak, akkor teljesen kiszolgáltatott lesz minden szinten neki. És mi a céljuk? Egy iszlám állam, ahogy a nevük is sugallja, és nem is kicsi, tehát elképesztő törekvéseik vannak, és nagyon ijesztő, amilyen gyorsasággal terjednek. Ugye a nemzetközi közösség is akkor kapott észbe, amikor már a kurd autonóm területig jutottak, ahol ugye rengeteg nemzetközi és külföldi tőke van, ugye az olajmezőknek köszönhetően,
és hát amikor már Erbil közelébe jártak, akkor minden kézbe kapott, hogy húha, tehát. Igen, de te is mondtad, hogy nagyon jól használják a közösségi médiát, de hogy lehet komolyan venni mondjuk világviszonylatban egy olyan szervezetet, vagy egy olyan iszlám államot szeretne létrehozni, aminek például Magyarország is a része hosszú távon? Hát igen, szóval ez már tényleg az nagyra vágyó tervek. Nagyra vágyó. Csak így lehet. Igen, nagyra vágyó tervek. Hát igen, ezek azért hosszú távú tervek, de sajnos úgy tűnik, hogy mégiscsak komolyan kell őket venni az abszurditás ellenére, mert hogy hallottuk, hogy Nagy-Britanniából már több mint 400 brit állampolgárt vonzottak és csábítottak. Hogy kell elkezdeni, hogy valaki reggel föl kell, átutazik hozzáig, bekopog, tehát azt mondja, itt vagyok, kap egy fegyvert, és azt mondják, hogy gyere ölni? Nem teljesen, mert akkor valószínűleg könnyebb lenne ezt az egész hálózatot felszámolni is. Tulajdonképpen több útja is van ennek. Nagyon sok olyan hitszónok működik, akik elég radikális nézeteket vallanak. Van, aki nyíltabban, van, aki kevésbé nyíltan. Erről annak idején még a Panorámán forgattam, elképesztő volt, egy olyan radikális hitszónokot sikerült így mikrofon végre kapnom, aki tulajdonképpen azt vázolta nekem, hogy 2020-ra egész Európát iszlamizálják. Atya Isten. És nagyon komoly volt, és ijesztő volt az egész. És Az volt a probléma, hogy Nagy-Britanniában elég későn kaptak kézbe a hatóságok, és sokáig hagytak prédikálni olyan radikális hitszónokokat, akik egész tömegeket képesek voltak agymosni, és azért itt látni kell azt, hogy valóban, ahogy te is említetted, Balázs, hogy nagyon sokszor identitásukat vesztett, vagy nem találó fiatalokról van szó. Tehát két részre kell osztani azokat a külföldieket, akik oda mennek harcolni. Az egyik része az, aki valóban már otthon is radikális magatartást tanúsított, már van arról mindenféle ilyen rekord, hogy tulajdonképpen mindenféle bűncselekményeknek részese volt a szülőországában is, és tulajdonképpen ezt egy ilyen jó terepnek érzi az agresszió kiélésére, és sokszor radikális nézeteket vallanak ezek a fiatalok. És van az a csoport, akik tulajdonképpen azt nézik tehetetlen dűvel, ami mondjuk Szíriában zajlik, és tulajdonképpen segíteni szeretnének. Ez elég abszurdul hangzik, hogy valaki azért álljon be az IS-ben, mert segíteni szeretne, de sokszor nem azzal a célral mennek ki Szíriába, hogy az IS tagjai legyenek. Tehát nagyon sok fiatal úgy indult útnak, hogy nem bírt azt nézni, ami ott történik, és valamilyen módon részese akar lenni. És ott szembesülnek azzal az erőszakkal, amit mondjuk az IS képvisel, így csak van. Akkor már nem tudnak, gondolom, visszajönni. Ez tehát azért van. Ez nem úgy, vagy leteszem a fegyvert, hogy ez nekem túl durva, és akkor visszajövök, visszaút nincsen. És ez ugye? ez a baj, nincs visszaút, és az olyan tendenciák, amiket most látunk, hogy London polgármestere nemrég jelentette ki, hogy az ártatlanság véleményt megfordítják, és ezentúl azt szeretné elérni, hát ezt még nem fogadták el, de az a cél, hogy aki külföldön harcol brit fiatal, akkor azt automatikusan terroristának, vagy úgymond bűnösnek nyilvánítják, egészen addig, amíg ő nem bizonyítja az ártatlanságát. De pont fordított egyet pont a dolgon. Így igen. Van, ez azért veszélyes, mert állítólag egy tanulmány szerint van egy központ, ami direkt ezzel foglalkozik. Ezeket a külföldön harcoló briteket éri el, hogy miért mennek és a többi. Az ő statisztikájuk szerint 9-ből egy olyan fiatal van, aki mindenképpen ezen az úton maradna, tehát nem akar visszajönni, vagy hogyha visszajön, akkor is terrorista cselekményt szeretne végrehajtani a szülőföldjén, tehát adott esetben Nagy-Britanniában, és 8 pedig visszatérne, mert kiábrándult, és nem azt látja a gyakorlatban, amit ő elképzel. Csak már nem tud visszajönni. De nem tud visszajönni. Na most, amíg nem Európában történik, addig mi európaiak hajlamosak vagyunk erre az egészre legyinteni, nem? Hogy azt mondjuk, hogy messze van, Szíria, Irak, nem tudjuk, nézzük, látjuk, nagyjából be tudjuk tájolni, hogy hol van. De az ember mégis mondjuk, ha megnéz egy ilyen videót, megrázza, elgondolkodik rajta, de azt mondja, hogy milyen jó, hogy nem itt történik. Na most nyilván azért cél előbb-utóbb, például most olvastam pont, hogy emelték a londoni terrorkészültséget, mert hogy ugye elvileg ott is előkészítenek valamit, hogy azért ezek az emberek, vagy például az IS, betörjön valamilyen utomódon Európába, mert ott tud akkor igazán nyomot hagyni, vagy akkor tud eljutni hozzánk, nem? Pontosan. Erre igen. Van valamilyen kutatás, amikor Európa előbb-utóbb mennyire lesz, vagy mennyire van veszélyben? Hát ezt azért nehéz megjósolni, mert hogy néhány hónappal ezelőtt még azt sem gondolta volna senki, hogy Szíriában és Irakban ilyen térnyerésre képes az IS. Tehát szerintem most elkezdődtek ezek a kutatások és ez a brainstorming, hogy akkor ez mennyire fenyegeti Európát. De pontosan azért tartanak sokan attól, és azért is ilyen radikális például a londoni polgármester, mert inkább attól félnek most ebben a stádiumban, hogy visszaszivárogva ezek az emberek terrorcselekményeket hajtanak még Európában. Vagy az IS azt mondja nekik, hogy
hogy ne gyertek el, ne gyertek ide, mert ott, ahol vagytok, ott sokkal igen. többet tudtok nekünk segíteni. Az mitől függ, hogy egy állam alkudozik-e vagy nem? Mert azt mondtad, hogy van olyan, aki kiszabadul. Na most ő, ugye gondolom, mint a fólival nem alkudoztak, tehát nem, azt mondták, hogy nem fizetünk. Tehát van olyan állam, aki azt mondja, hogy rendben van, elejtettetek mondjuk, hogy elkaptatok két francia újságírót, akkor mi mondjuk titokban, nyilván nem nagy dobra verve, fizetünk nektek. Igen, tehát azt gondolja az ember, hogy ez mindenhol egy policy, minden nyugat-európai országban, hogy nem alkudozunk terroristákkal. Igen, de ez egy borzasztó nehéz dolog ugyanakkor, hiszen mint az a Foley esetében is látható volt, hogyha végül mégis meghal a túsz, és ilyen brutális módon és ilyen nyilvánosságra hozott felvételen, akkor a közvélemény az országnak a óriási indulatokat tud ezt korbácsolni, mint ahogy látjuk, hogy Obama milyen szélsőségesen felszólalt Foley kivégzése után. Mondta, hogy nem hagyják abba a bombázásokat, ugye? Van, hogy ez nekik nem megállás, nem ér. Igen, tehát azért ez egy nagyon-nagyon vékony jég, és ezért nagyon nehéz ilyenkor okosan dönteni. Tehát a Foley videó nyilvánosságra kerülése után Amerikában is erről még vita folyt, hogy akkor ez jó policy volt-e, hogy nem alkudozott Amerika, vagy nem. Persze a kormány hivatalos álláspontja az, hogy jó, és nem is fognak soha, hiszen ez egy, és teljesen jogosan azt mondják, hogy akkor tulajdonképpen minden amerikai állampolgár életét veszélybe sodornák, akik ilyen országokban dolgoznak. Mennyi egy ember élet, mennyit kérnek? Tehát például ezért a Foleyért, hogy egyet egy újságíróért, ez dollármilliókban mérhető, kevesebb, hát több? Olyannyira, igen, ez is változhat, mert ha jól tudom, a kiszabadult francia újságíró kért $4 millió. $4 millió. Igen. Érte, aztán viszont minden. Már olyan irreális összeget neveztek meg, hogy pontosan ezért sem alkudozott szerintem az amerikai kormány, mert ez már inkább ilyen kihívás volt, mert itt $132 millió kértem. Atya Isten, amit aztán nyilván fegyverekre, eszközökre költenek, van, ugye? Tehát ezzel, hogy ők kifizetik azt az egy embernek az életét, nyilván teljesen tudatosan, vagy hát automatán módon támogatják ugye pontosan. Ezt a dolgot. Pontosan, és az volt annyira szól, én tényleg még most is a hatás alatt vagyok ennek az egész dolognak, számomra ez felfoghatatlan, főleg mikor ismersz valakit, és ilyen történik. A családját nem ismertem, de leveleztem például az ő főnökével is annak idején, mert az egyik Bábelben használtunk olyan felvételeket, amiket még ő készített a másik Líbiában raboskodó srácról. És hát a családja és a Global Post, aminek dolgozott, elkezdett pénzadományokat gyűjteni. A család is, és igen. Igen, mert ők úgy voltak vele, hogy jó, hát $132 millió biztos, hogy nem tudnak összegyűjteni, de úgy voltak vele, hogy ha már $5 millió összejön, szerintük az már esetleg ilyen tárgyalási alap lehetett volna. De sajnos arra már nem került sor, és arra már nem volt idejük, hogy összegyűjtsék ezt a pénzt, mert akkor... Most ő ebben a videóban ugye elmond egy üzenetet, teljesen furán, hivatalos ideg módon, nyilván betanultatták vele. De az igaz, hogy ő a börtönben megtanított valakit, egy valódi üzenetet elküldött a családjának? Ez igen. Igaz ez a történet? Ez abszolút igaz. Tehát az történt, hogy ők, ha jól tudom, egy bizonyos pontján az ő raboskodásának 18-an voltak összezárva. És többször próbált üzenetet írni, de megtalálták mindig, és elkobozták, és megsemmisítették a leveleit, és ezért, mikor úgy volt, hogy az egyik újságíró valószínűleg szabadulhat, akkor megkérte, hogy tanuljon meg egy szöveget az ő búcsú üzenetét, vagyis hát nem búcsú üzenetét, mert ugye ő akkor még nem készült a halál, inkább egy üzenetet a családjának, és amelyben megszólította minden egyes családtagját, emlékeket idézett föl. Bemagoltatta egy rabbal? Bemagoltatta, igen. Aha. És amikor kiszabadult az újságíró, akkor felhívta az édesanyját, és elmondta neki ezt az üzenetet. Ez egyébként azóta nyilvánosságra is került ez a levél, tehát el is olvasható. És hát akkor még ugye arra biztatta a családját, hogy higgyenek, hogy szabadulhat, és hogy imádkozzanak érte. És tulajdonképpen, nem tudom, szóval nagyon, nagyon megrázó ez, hogy én egyébként mióta elfogták őt 2 évvel ezelőtt, volt egy ilyen Facebook oldal, hogy Free James Foley, azon lehetett követni éppen az aktuális dolgokat, de nagyon sokáig a családja egyébként semmit nem hallott róla. Tehát azt hiszem, hogy fél vagy egy év telt el úgy, hogy azt sem tudták, hogy még életben van-e, és utána érkeztek meg ezek a levelek, vagy ezek az üzenetek a fogvatartóktól. De azt, hogy az IS tartja fogva, még akkor sem lehetett tudni, csak hogy egy csoport szélsőséges. De aki ilyen helyre megy, vagy akár te is, amikor ilyen helyre mentél, hát akkor azért ezzel számolni kell, nem? Vagy az ember mindig úgy megy oda, hogy hát reméljük, hogy nem történik semmi? Vagy ez eszedbe se jó? Te azt mondod, hogy odamész, megcsed a riportot? Uh-huh.
biztos, hogy kijövök, nem lesz semmi. Vagy nem is gondolkozol a dolgon. Ez érdekes dolog, mert amikor úgy felmerül a lehetőség, hogy fú, most akkor indulni lehet, és menjünk, akkor nem szabad ezen gondolkodni. Tehát jön egy lehetőség, jön egy lehetőség. Szíria, akkor menni kell Szíriába. Igen, igen. Mert hogyha az ember elkezd osztani, szorozni, vacilálni, akkor úgyse fog elindulni, mert úgyis az jön ki. De azt nem azt mondom, hogy a veszélyeket nem kell felmérni, mert volt olyan afganisztáni utam, amikor én is végül is így mindig csekkoljuk a biztonsági helyzetet, és akkor a biztonsági helyzetről azt mondták, hogy most nagyobb eséllyel hagynánk ott a fogunkat, mint máskor, mert akkor éppen még a kritikus helyzeten belül is kritikusabb volt a helyzet, és akkor elhalasztottuk mondjuk 2 hónappal, és nagyon szívtam a fogam, minden le volt szervezve, de azért észszerűen is kell dönteni. De hát Afganisztánban persze 2 hónappal később sem volt biztonságos menni, de akkor már valamivel jobb volt a helyzet, viszont ha én elkezdem akkor latolgatni, hogy hát most tulajdonképpen egy háborús utatta ország vagyunk, vagy Líbiába például, tehát oda eleve úgy indultunk el annak idején, hogy azt se tudtuk, hogy fog megérkezni az ország, ugye a repülőtér már nem működött, és akkor gondoltunk egyet, jó, akkor menjünk Egyiptomba, akkor Egyiptomból valahogy jussunk el a líbiai határig. A líbiai ez a menjünk, ez ilyenkor téged jelent meg egy operatőrt? Igen. Tehát igen, ketten vagytok. Igen, uh-huh. Többnyire, bár most, mikor Líbiában voltunk, akkor már 3 főből állt a stáb, mert a hírügynökségtől is jött egy, az MT-től egy újságíró. Tehát se kísérelt, se egy fegyveres, se senki. Tehát ti újságírók vagytok, nálatok semmi. Igen, nincs. Tehát elből nem szabad fegyvert hordozni ilyenkor egy újságírónak, hiszen akkor már mi különbözteti meg egy harcostól. Uh-huh. Én még a védőfelszerelés is úgy vagyok, ugye ilyen golyóálló mellés is azért van nálunk, de azt is inkább csak tényleg csak akkor fölvenni, hogyha nagyon indokolt, mert egyébként mindig jobb bizonyos helyzetekben, például Afganisztánban, hogyha civilként utaztam, civil szervezettel, akkor nem is vittünk ilyet, hiszen azzal csak jobban felhívja magára az ember a figyelmet. Líbiában azért föl kellett venni, mert ott olyan tulajdonképpen ilyen utcáról utca harc folyt, hogy nem lehetett tudni, hogy melyik utcát ki irányítja, tehát egy biztonságosnak vélt utcából nyílhatott egy olyan utca, ahol már mesterlövészek voltak a tetőn. Tehát ilyenkor tényleg ott a helyszínen is mérlegelni kell azért, hogy mikor mit veszel föl, hogy felhívod-e a figyelmet magadra, és hogy egyáltalán merre mész. Nagyon fontos ilyenkor egyébként, hogyha ugye nem viszünk magunkkal semmilyen fegyveres kísérletet, erre nincs mód, viszont ott nagyon fontos, hogy milyen helyi fixerrel vagy sofőrrel tudsz találkozni és közlekedni. Ez egy helyi arc kell, hogy legyen. Nyilván, helyi arc persze. Kell, hogy legyen. De azért ez azért veszélyes, mert pont Líbiában történt olyan, hogy a kormányerőktől, ugye akkor még Kaddafi volt kormányon, szivárogtak be olyan emberek, direkt szándékosan az újságírók közé, akik viszonylag jó áron sofőri és fixeri szolgáltatásokat ajánlottak, és aztán el is vitték olyan helyekre az újságírókat, ahova ők nem igazán szerettek volna menni. Tehát ez rendkívül veszélyes, mert honnan tudod megkülönböztetni? Így van. Uh-huh. Tehát azért ilyenkor az ösztönökben is nagyon bízni kell, mert hiába próbál az ember mindent csekkolni 3 forrásból, ez a helyszínen ott egyszerűen szinte képtelenség eldönteni, hogy kiben lehet tényleg 100%-osan megbízni. És tudom nyilván, hogy a legnehezebbet kérdezem, de a motiváció érdekel. Tehát, hogy maga az adrenalin, vagy maga az, hogy ott vagy egy ilyen eseménynek a közelében, és az ad egy olyan itt a jelenben most egy olyan életérzés, amit sehol nem lehet megtalálni, az ember mondjuk itthon dolgozik? Vagy például Fólinál is, aki fogságba esett, és vissza. Tehát, hogy vissza. Nyilván egyszer egy ilyenben az ember részt vesz, nem tud beülni asztal mögé. De hogy mi az, amit az ember megtalál, vagy mi az, amit keres? Nagyon sok összetevőből áll, és egyébként én még többet gondolkozom azóta ezen, hogy szültem, és most már, ha akarnék, igen, sem tudnék. Igen, csak ezen felébredt közben, a gyermek fent van, csak mondjam. És menni fogsz egyébként, az. Igen, mert hát azért így, hogy van egy gyerekem, ezt a felelősséget szerintem már én így nem tudnám vállalni, mert már egy másik életért is felelek, és én azt gondoltam, hogy ezt hús ilyen könnyű lesz elengedni, és egyáltalán nem könnyű, mert hogy ennek sok összetevője van. Az egyik az, hogy valóban ez egy olyan, hogyha az ember beleízlel először, hogy milyen terepen lenni egy ilyen helyzetben, az egy olyan lelkiállapot, és olyan lelkiállapot, amiben dolgozol, hogy ezt tényleg semmivel nem lehet pótolni. De szerintem főleg abból adódik, hogy egyszerűen az ember érzi, hogy a történelem ott zajlik körülötte. Tehát elképesztő, amikor ott vagyunk Líbiában, és éppen tényleg a történelem zajlik, ahogy utcáról utcára foglalják el a felkelők mondjuk Tripoli városát, és elindul a hajsz a Kaddafi után, és bejutsz elsőként a testvérének a villájába, és még ott vannak a kis csészék az asztalon, meg ez a pése. Lehet. Tényleg elképesztő. Vagy ahogy nőkkel találkozol az utcán, és mondják azt, hogy annyira boldog, mint soha életükben, mert
akkor még nagyon optimista volt mindenki. Ugye az egy megint másik történt, hogy azóta mi történt Líbiában, de hogy... hogy jobb lett a helyzet, vagy rosszabb, hát, igen, ez egy érdekes kérdés. Igen. De hogy ez milyen történelmi dolog, és egyszerűen ez, plusz az a fajta adrenalin, ami a veszélyen jár, ez szóval nehezen szétválasztható, és én mindig azt mondom, ha valaki csak az adrenalinért megy oda, az a legszörnyűbb dolog, és sajnos ismerek ilyen újságírót, aki szándékosan még kereste is ezeket a helyzeteket, és ki és kijebb és kijebb tolta a limitet. A szabadúszókra ez mennyire jellemző, hogy nagyobb kockázatot vállalnak a sztori kedvéért, mert náluk ugye piaci törvények jobban érvényesülnek, mint mondjuk nála. Lehet, hogy ez is benne van a pakliban, de mondjuk szerintem, aki már eleve oda megy, az eleve olyan motivált újságíró, hogy azért úgy eléggé kitolja a határokat egy jó sztoriért. De akit ismertél, az a mi lett, aki mondta, hogy tolja ki a határokat? Megúszta, de nem sokon múlt, és minket is veszélybe sodort, mert ilyenkor egyébként, hogyha egy bizonyos területen dolgoznak újságírók, azért egymásra is figyelnek, és sokszor egy újságíró is tud olyan galibát okozni, ami aztán veszélyezteti a többi újságíró életét is. De ilyenkor egyébként nagyon érdekes, mert bár azt gondolná az ember, hogy ilyenkor így tépik egymást a jó sztoriért, és mindenki rátapos a másik fejére. Nekem abszolút az a tapasztalatom, például Líbiában is az volt, hogy mindenki segít mindenkinek. Jó, mondjuk tény, hogy én, hogy az MTV-nek tudósítottam, nem voltam konkurenciája mondjuk a svájci tévének, és ők még mondjuk jól is jártak velem, mert... így, hogy beszélem a nyelvet, azért így sokszor így csapódtak hozzájunk, és ilyenkor életet mentett tényleg az, hogy például egy taxisofőrrel tudsz beszélni, és meg tudod értetni, hogy ki vagy, hova akarsz menni, hova nem akarsz menni. De egyébként tényleg még akkor is, ha elvileg konkurens cégekről van szó, bajban tényleg mindenki nagyon segít a másik. És ennek az egésznek mi a vége? Most nyilván nehéz a kérdés, persze ugorva az időben, mondjuk 50 vagy 100 évet. Ők utálják nyugatot, leginkább az Amerikai Egyesült Államokat. Ő, az Amerikai Egyesült Államok és sok nyugati szövetséges bombázza őket, egyre több gyűlölet, egyre több haláleset, egyre több szeretett ember elvesztése. Tehát mi a megoldása? Mert az ember nem látja, tehát ez zajlik x éve, és tulajdonképpen nincs. Felszámolni ilyen szervezeteket effektíve nem lehet, amikor a Bin Laden meghalt minden körül, azt mondták, de jó, kilőttük az Al-Qaidát, sejten mozognak, Amerikában vannak, nyugaton vannak, itt van most az IS, tehát ez mire fut ez ki, vagy ennek? Mi lehet a vége? Igen, elég rémisztő vízió. Rémisztő, nem? Elég rémisztő, és tényleg szóval szerintem apró lépésekkel lehet tulajdonképpen ez ellen tenni, és pontosan bár nagyon sok emberben ez dühöt korbácsol fel, hogy például külföldről ne engedjük vissza az országunkban radikális harcosokat, viszont ha tényleg vannak olyan programok, amelyek segítik a radikalizált fiatalokat, vagy azok, akik elindultak ezen az úton visszavezetni a társadalomba, az szerintem például Európa számára egy fontos út lehet, és ezek apró lépések, és nem is biztos, hogy ezek megoldják a helyzetet, mert az a baj, hogy itt sokkal nagyobb léptékű dologról van szó. És az a baj, hogy sokszor kiszámíthatatlan a nagyhatalmak döntése is. Mikor avatkozik be Amerika, mikor nem. Az amerikai kormánynak a döntései nagyon sokban függnek éppen a közvéleménytől, amit nagyon sok minden befolyásolt, mondjuk egy ilyen videó is. Tehát az a baj, hogy optimistának kéne lennem, és próbálok is azt maradni, de nehéz, igen. Hiányzik egyébként maga a terep? Bevallom, hogy igen. Attól függetlenül, hogy most a életem legcsodálatosabb fél évét élem, tényleg semmire nem cserélném el. Azért, amikor... Ezek szerint alszik a gyerek éjszaka az. Én nem így gondoltam az első fél évben. Tényleg, én ezt a mondatot nem tudtam kimondani. Nagyon-nagyon szerencsések hiányzott a terep. Nagyon hiányzott a terep, és éjszaka is elmentem volna futni, csak hogy adaludjak egy órát. Abszolút. Igen, ez egy nehéz dolog, és sokszor így, mikor Gázában is hallom, hogy történnek a dolgok. Ráadásul azt kell, hogy mondjam, hogy egy olyan speciális dolog van, hogy én a férjemmel is Afganisztánban ismerkedtünk meg, és aztán ott is kérte meg a kezemet, és ma van a második házassági évforduló, ez csak nagy mesélye. Úgyhogy szerintem így az ugye nagyon sokat tud. De nem egy olyan ember, aki próbál visszajelezkedni most a nyugodtan. Csalódott, amit ott talált. Sokan emiatt azt hitték egyébként. Visszaépíteni. De nagyon vicces, mert mikor így erről beszéltem, akkor nagyon sokan azt hitték, hogy afgán a férjem, de nem magyar állampolgárról van szó, csak ő is sajtós. Minden esetre mi úgy azt határoztuk el, hogy ugye beszélzónába természetesen azért így már nem megyünk, de az utazás szeretnénk, hogy ugyanúgy az életünk része maradjon, és másban megtalálni ezt a fajta küldetéstudatot, ami azért ilyen helyekre vitt.
Mert azért van egy ilyen része is, hogy azért olyan történeteket hoztam én is onnan haza, ami... Tud ami, azt hiányozni, persze. És a, igen, és most meg kell találnom azokat a lehetőségeket, hogy... Hát belföldön is annyi jó történet jó van azért. Egy jó pilisi parkerdő. Kis kirándulás. Annyi jó történet van. Nem, mondjuk az a szerencse, hogy a Bábelben is azért olyan sztorikat megtettünk, olyan embereket, például ennek a Matthew-nak a története, aki Líbiában raboskodott, és ahogy ő elmesélte ezt az egészet, és az ő gondolatmenete nagyon érdekes volt arról, hogy ő is fogságba esett, kiszabadult, ő sem ment haza, hanem ő is ott maradt Líbiában. Hogy azért én bizakodó vagyok, hogy azt a már másfajta adrenalin, amit ilyen történetekkel meg lehet kapni, de azért az utazást szeretnénk, hogy az életünk része maradjon, és hát már le is teszteltük a kis hölgyet, mert éppen most jöttünk haza Svájcból és Olaszországból, autóval mentünk. Itt nyugodtabb környék. De jó bírja az utazást. Én azt hittem, hogy most voltunk Soltvadkerten. Megjártuk Bugyi, Taksot és Dunavarságot. Barátokat látogattunk meg, akiknek már évek óta ígérjük, hogy kilátogatunk hozzájuk, de ugye a munka mellett sose volt időnk. Úgyhogy most a nyakunkba vettük Európát, és hát úgy tűnik, hogy Neda szerencsére nagyon jó bírja az utazást, úgyhogy hát meglátjuk, hogy hogyan lehet folytatni ezt az életmódot, de a háborús része azért az teljesen más kérdés. Magyarországnak egyébként mi a polícia? Tehát ha veled ott bármi történt volna, vagy bármelyik utadon mondjuk fogságba esel, akkor a magyar állam tárgyal? Vagy nem vallja be, hogy tárgyal és titokban tárgyal, vagy mennek a tekes srácok és kiszabadítanak? Van egy ilyen hivatalos hát magyar... Tehát te úgy mentél oda, hogy tudtad, hogy a magyar állam mondjuk mögötted van, vagy nincs mögötted? Hát én ezt így soha nem tudakoltam meg, hogy vajon értem tárgyalnának-e, vagy mi lenne. Azt tudom, hogy a TEK ugye több olyan akcióban is részt vett, amikor magyarokat például Szíriában, így van. Tehát szerintem az az első lépcsőfok, mint hogy Fólisz kiszabadítására is voltak kísérletek. És ezeket akkor ugye nem hozták nyilvánosságra, csak utólag, hogy sajnos ezek kudarcot vallottak. De bevallom, hogy ezen azért se szabad filózni, tehát még nem is válaszoltam teljesen arra a kérdésedre, hogy mennyire tart ettől az ember, vagy mennyire gondolja végig. Én próbáltam nem gondolni a negatív lehetőségekre, mert szerintem azzal bevonza az ember, hogyha nagyon rágódik, de azért nem tehetett. Tehát akkor is ott felvillan az ember fejében, hogy mi van, ha. Uh-huh. És nekem mindig az utazás előtti éjszakák voltak a legszörnyűbbek, mert valahogy akkor szembesültem, hogy úristen, holnap reggel el kell indulni, de akkor hál' Istennek ugye már nem volt visszaút, mert akkor már megvolt a repjegy, vagy megvolt az utazási terv, és aztán másnap, amikor már elindul az ember, tehát azt is hozzá kell tennem, hogy egy-egy ilyen helyzet, vagy egy-egy ilyen országból tudósítani és ott lenni, mindig kevésbé veszélyes, mint ahogy az a híradásokból tűnik. Mert ugye, amikor átlőjük műholdon ezeket a felvételeket, abban zanzásítva vannak a szörnyűségek, és azért azzal úgy elosztva találkozik napközben az ember. Tehát... Tulajdonképpen a medence partján fogjuk. Igen. Tehát azért ott próbáljuk mindig megtalálni a viszonylag biztonságosabb helyeket, és egy-egy időszakra, vagy egy-egy pár órára olyan kockázatot válni, hogy bemenni mondjuk a legveszélyesebb területekre. De mondjuk az az ijesztő, hogy sokszor az ember nem tudja, hogy mikor kerül veszélyes terepre, mint hogy Fólit is egy internet kávézóból jött ki, és akkor rabolták el. Megmondtad ezt a tripoli esetet, amikor a szálloda előtt lőttek és be újságírókat. Ilyen is volt, ez van. Meg ugye valljuk be őszintén, mondjuk Szoboszlón a Hotel Silver előtt viszonylag ritkán fordul elő. A más veszély van. Tehát, hogy azért igen, kicsit másabb. De azért szörnyű ez az egész, egyébként én sosem attól féltem, most ez ilyen abszurdan fog hangzani, hogy ott, és persze féltem attól, hogy meghalhatok. De én mindig sokkal jobban tartottam attól, hogy elfognak és megkínoznak. Valahogy nekem ez volt így a legnagyobb félelmem, hogy ez ne történjen. Hát nőként az ember az el is tudja képzelni, hogy mit csinálnak. Vele. Most jelent meg egy amerikai újságírónak, nem olvastad egy könyve, aki nem tudom hány évig volt fogságban, meg nem mondom mégis, még néztem is, hogy mikor jön Magyarországra, még nem hozzák, és éveken keresztül verték, megerőszakolták, valami döbbenetes, de kijött, és aztán leírta most egy könyvben, hogy mi történt vele. Évekig volt fogságban. Nagyon híres nő, valahol megtaláltam. Hát nőként ez még keményebb. Hát biztos, hogy még keményebb, így a részletekbe persze az ember nem akar belegondolni. De az is érdekes, hogy például az is kiderült ettől a kiszabadult úsztól, hogy ők hogyan töltötték ennek a két évnek egy részét ott fogságban. Meg ez a srác, akivel interjút csináltunk is, elmesélte, amikor ő magánzárkában volt, hogy az emberi agy hogy próbál a túlélésre berendezkedni. Ez a srác például azt mesélte, hogy amikor kapott kenyeret, kiszedte a belét, és labdát csinált belőle, és az pattogtatta a falra, és utána elkezdett dalokat énekelni, meg elkezdett mindenféle történetet kitalálni magának.
így, hogy 18-an voltak, azért ez egy sokkal szerencsésebb eset, mert ők legalább tudtak beszélgetni, de hogy elmesélte ez az egykori túsz, hogy ők is játékokat találtak ki, hogy egymásban tartsák a lelket, és mindenféle ilyen eszközzel, amit behoztak, mondjuk kis tál, amiben ételt hoztak, vagy egy-egy ruhadarabból próbáltak olyan társas játékokat kreálni, amivel egy kicsit így a lelket tudták magukban tartani, és egyébként azt mondták, hogy a Fóli volt tulajdonképpen így a lelke annak a csoportnak is. Hogy ő volt a legerősebb, nem mentálisan, pedig nagyon sokat bántották, meg nagyon sokat verték. Igen, mert hogy kiderült a laptopjáról, hogy a bátyja az amerikai légierőnél szolgál, és hát emiatt aztán még keményebben bántok vele. Nálad esetleg ez egy ilyen plusz veszélységi faktort jelentett volna, hogyha kiderül, hogy az édesapád révén szírszármazású vagy? Ez egy nagyon érdekes dolog, mert attól függ, hol. Tehát az arab származásom, meg az arab nyelvtudásom szerint én azt gondoltam mindig, hogy mondjuk ha Líbiában én fogságba esek, akkor ez inkább egy jó dolog lett volna, mert egyrészt legalább tudok kommunikálni valahogy velük. Szíriában valószínűleg még hátrány is lehetett volna. Én igazából azért nem is tudósítottam Szíriából a szíriai származásom miatt, hiszen az én családomnak a nagy része még ott él, Damaszkuszban élnek, és tehát szinte biztos, hogy ez nagyon gyorsan eljutott volna a titkos szolgálatokhoz, hogy én kint vagyok, és az ő életüket ezzel nem akartam veszélybe sodorni. Most már persze még bonyolultabb a helyzet, mert szinte nyomon követni is nehéz, hogy milyen csoportok harcolnak Szíriában, de egyébként nagyon szomorú az, hogy látom, hogy a közvélemény egyébként, ahogy így Szíriáról van szó, így egyre fásultabb, egyre kevésbé érdekli az embereket, hogy mi is történik ott. Én ezt Ukrajnánál is ezt érzem. Egyébként itt zajlik egy háború a szomszédunkban, és tulajdonképpen úgy olvassa el az ember, mert nem tud mit csinálni. Igen, nem? Tehát igen, ez egy önvédelmi reakció. Egy önvédelmi reakciót, hogy elolvasod, hogy Ukrajnában jelen pillanatban is százak halnak meg éppen, és viszik őket, és sorozzák be őket, és az oroszok úgy mennek át fél Ukrajnán, hogy még mindig nem állítja meg őket senki, és nem tudsz mit csinálni. Elolvasod, és valahogy egész egyszerűen ezt elrakod magadban. Ez egy önvédelmi reakció. Biztos, hogy az. És az abszurdum az egészben, hogy a háborút mindenki úgy képzeli el, hogy van egy ország, és akkor tulajdonképpen ott minden sarkon lőnek és bombák robbannak. Ami van olyan háború, ami ennek az esetében ez igaz, de általában ez sokkal árnyaltabb. Például Szíriának a nagy részén tényleg aktív harcok folynak. De például Damaszkuszban az én családom még mindig ott él, és ott még járnak nagyon sok helyen munkába, az emberek meg iskolába. Attól függetlenül, hogy mondjuk két naponta történnek olyan incidensek, hogy ott is sajnos a fővárosban is halnak meg emberek. De ugye ez egy olyan nehéz kérdés, hogy akkor mi az a pont, amikor az ember eljön, vagy elmenekül, vagy menedéket kér, vagy ott marad. Vagy ott hagyod a házadat, a családodat. Pontosan, hogy mindent össze, ott hagyni, amiért addig dolgoztál, azért ez egy borzasztó nehéz döntés. Sokkal fehéremnek, vagy feketébbnek tűnik itthonról nézve, mint ott annak a családnak. Ahol mondjuk az a kérdés, hogyha mondjuk eljön a család a négy gyerekkel, akkor lehet, hogy soha többet nem tudják befejezni az iskolát, mert nem lesznek olyan helyzetben. És azért is fontos, hogy amikor ilyen emberekkel találkozunk, akik itt vannak az országunkban, azért egy picit árnyaltabban gondoljunk erre az egészre, mint az, hogy na, ismét egy menekült itt van Magyarországon, ami csak nehezíti az ország helyzetét. Nagyon sokan nem látják a történetet emögött, és a UNHCR egyébként ezért csinál nagyon-nagyon remek munkát itt Magyarországon, mert olyan kampányokat csinálnak, hogy arcot adjanak tulajdonképpen a menekülteknek, a menekült kérdésnek. Igen. Nagyon üvölt a gyermek. Igen, kapom az információt, már csuklik is, úgyhogy valószínűleg ilyes. Hessa, nagyon-nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltál. Nagyon érdekes volt, amiket mondtál, nagyon szépen köszönjük. Én is köszönöm. Elengedlek, mert egyre jobban üvölt. Jó? Köszönjük szépen, hogy itt voltál. Algói Hessával beszélgetünk. Köszönjük szépen. Néhány perc is itt vagyunk, jövünk a reklám után. 3 perc van, pontosan 10 óra. Bocsánat, nem szoktunk ilyet csinálni, a nap legjobb pillanatai kivételesen elmaradnak. Hessa annyira jól beszélt, meg olyan izgalmas dolgokat mondott, hogy kicsit túlcsúsztunk. Ki akartuk használni a szoptatásig hátralévő időt? Igen, úgyhogy ez most nem lesz kivételesen. Csabikám, elfogyott a lyuk. Nincs hova dugnom. Elégedetlen. Le is veszem. Szegény Csabét, a fülesét próbálta bedugni, de ott alattad kell, hogy legyen egy szabad, vagy nincs? Csak a... Nincs mit bedugni, ez a bajom. Szevasztok. Ja, van kivel, van hol, de nincs mivel. Nincs mit. Fényes a helyzet itt bent. Csabikám, mi újság? Megjöttél Szabiról? Letelt. Letelt. Hát én elnézést kérek, hogy ezt a csúnya időt hoztam. Ott nem ez volt, ahonnan jövök. Aha.
nem tudom, hogy ki tudjátok-e találni, hogy hol voltam. Van tippem, de szeretem, hogy ahogy Szabin vagyok, azon elmész Szabira. Tehát mintha mi már ilyen Szabi barátok lennénk. Nincs miért itt maradnom. Hallottam, hogy Garami van, meg hát múlt héten ő volt, igen. De tök érdekes, igen, hogy ezen sőt ebben az évben, nem csak ezen a nyáron úgy alakult, hogy amikor te Szabin voltál, akkor én is, de valószínűleg ez azért van, hogy ne szívd a vérem, amikor visszajövök. Igen, és most meddig maradsz? Legyen okod rá. Egy hét? Két hét? Nem meddig tudom, egy-két napot még talán írni fogok. Szerdára már nagyon ki leszel, tudom, ismerős az érzés. Lignano, jó kis Lignano? Lignano egyszer megkérdezte tőlem, talán tavaly vagy egy-két évvel ezelőtt, hogy nem túl rövid az élet ahhoz, hogy mindig ugyanoda menjünk nyaralni. Mondom én, aki minden tavasszal ugyanoda megy, szintén. Valahogy úgy alakult az életünk, hogy nekünk egy évben egyszer van lehetőségünk egy hétre elmenni nyaralni, bár tudom, hogy neked úgy tűnik, hogy ez többször van. Kiről beszél? Magamról. Vagy külföldre, mert azért Szabin vagy, te azért többen. Nyaralni, elmenni, egyszer van lehetőségünk egy hétre. És nagyon-nagyon sok helyszínt megnéztünk, hogy lehetne esetleg más is Lignanon kívül, tudjuk, hogy nagy a világ, és hogy lehetne menni, de én biztosra megyek. Tehát ott eddig mindig jól éreztük magunkat, és most is. Most már valószínűleg jövőre, ha lesz lehetőségünk, akkor kicsit nagyobbat hasítunk majd. De két hét Lignano. Igen, de lehet, nem, hanem hogy pont az, hogy kettő hetet megyünk el nyaralni. Tehát Lignano az valószínűleg megmarad, hanem mellé akár csak egy ilyen öt napos utazást valahogy. Lignano, hogy bírja, ők még nem kérik, hogy menjetek máshol nyaralni. Figyeljetek, menjetek már egy kicsit lejjebb, vagy ott van példa, ott van Franciaország, ott is szép helyek vannak, Albánia is jön fel. Úgy várnak minket, mintha tényleg ránk várnának egész nyáron, egész évben, amikor megérkezünk, ezt a nyelvet sem beszéljük annyira jól, mint az összes többit. És mondják, hogy buongiorno, akkor mi lefordítjuk a gyerekeknek, hogy jó napot, Abaházi. Az egyik bolognai, a másik milánói. Jó napot, Abaházi család, ezt mondják. Tehát, hogy annyira vártak minket, hogy már név szerint így megismernek, és várnak, de és előre integetnek. Persze nem csak nekünk, de mi azt hiszük, hogy igen. Hát én már tudom, megolvastam, ami mi Szabin voltunk, hogy itthon milyen idő volt, ennél csak egy fokkal volt jobb. De hogy itt megint másfél hete mi van, szóval az valami elképesztő. Az nekünk is kettő olyan napunk volt, amikor nem strandoltunk, mert kicsit hűvösebb volt, egyszer volt eső is, de hát akkor meg a tervezett kirándulásokat ejtettük meg. Vásárlás, cipő, táska, tudom. Jó is ez. Úgyhogy ez volt. Jól van, hívjuk gyorsan a nap hallgatóját, és aztán már nézheted is a zenét, hogy mit hoztál, Csabi. Oké. Okay. Ez új ez a Ciao Ragazzo Farmer rajta? Ciao Ragazzo. Ez csak úgy lehet ilyen névvel. Morning show. Oh! Jó reggelt, ugye a suli kezdésről faggattuk a hallgatókat, és írtál nekünk SMS-t. Hello, nem írtad alá, hogy hívnak? Zsuzsi. Hello, Zsuzsi. Ugye azt kérdeztük, így 7 óra után bepillantva egy-két magyar háztartásba, hogy kinél hogy megy az iskola kezdés, ki mit csinál, üvölte már a gyerek, megette a reggeli, sikerült-e már kirobbantani az ágyból, mi a helyzet a kocsiban, milyen a hangulat. Nagyon helyes SMS-t írtál nekünk. Azt írtad, hogy gyermekektől indulás előtt megkérdezem, kulcs, telefon, papír, zsebkendő, van mindenkinél, mire a legkisebb fiam, nekem inkább WC-papírt hozzá. Bent ült, ő még bent ült a recsón? Nem, már indult, de fogta a hasát, tehát kicsit izgult. Édesem, első napja? Hát hatodikos, de egyébként igen, mint sok mindenkinek, első nap. Hát kicsit az stresszes, igen. Na, de majd elmondod, hogy nyertél ez egy ajándékcsomagot, és akkor talán jó. Reméltem, hogy így lesz, köszönöm. Igen. Hol hallgatsz minket helyileg? Arnóton. Arnó. A gyönyörű. Szimbapatak városa mellett. Ó, hát akkor. Miskolc mellett. Miskolc mellett, igen, azt nem tudta a játékosunk. Jól van, küldjük neked a szép kis ajándékcsomagot. Köszönöm, szép napot nektek. Köszi, hogy minket hallgatsz. Ciao. Szia. Hello, hello. Szia. Na, Csabikám. Elindult a suli nálunk is, most már két iskoláskorú gyermekem van. Odaértetek? Odaértünk, minden rendben volt, és hát sikerült az első percekben megszerettetni az iskolát, ugye a Demeterrel. Állja, vigyázz be, hogy neked